Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Sebestyén Balázssal, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. Na, hallottatok ezekről a szemfüles rendőrökről, akiket már egy ideje figyelnek? És hát gyerekek, én azt hittem, hogy ilyen már nincs, és olyan nosztalgikus élményeket ébresztett fel bennem ez a dolog, hogy muszáj erről egy kicsit beszélni. Ugye őket így figyelgették, fizetés kiegészítésként dolgoztak a rendőrök, és kiderült, hogy titkos szolgálati módszerekkel figyelték hónapokon keresztül őket. 5-10 euróért, azaz körülbelül, hát egyébként elég olcsón adták saját magukat, 1500-3000 forintért saját maguk fújták meg az alkoholszondát, és az általuk leintett külföldi sofőrök ennyiből tudták ezt a dolgot megúszni. Vagyis fizettek 2-3000 forintot, és hát elmehettek. Kamionosokat állítottak meg, autósokat állítottak meg, viszont hosszú ideje figyelték már őket. Sem, akkor ők ittas embereket engedtek tovább hajtani? Nem, nem feltétlen volt ittas, hanem meg sem nézték szerintem, hogy ittas, hanem már egyből ők fújták meg a szondát. Na de azért miért kérsz tőlem pénzt? Hogy miért? Hát én akkor adok neked 10 eurót, igen? Te vagy a rendőr, megállít. Jó napot kívánok, Rákóczi úr, maga nyilván ívott. Hű, mondom, tényleg ittam, de szeretnék tovább menni, mert mindjárt otthon vagyok. Erre te azt mondod, hogy 10 euró lesz. Érted? Odaadom neked a 10 eurót, és te megfújod a szondát. Hát de nézzük franszor? Fordítva, mi van, ha ők voltak részegek, és így próbálták rábizonyítani a sofőr, hogy megfújják a szondát. Látja, ezt maga fújta meg. Igen, a szondát fújtak, különböző ilyen kisebb, nagyobb hiányosságokra derítettek fényt, és amikor ez a dolog megtörtént, akkor 1500-2000-3000 forintért egyébként hát elengedték a delikvenseket, akik általában egyébként kamionsofőrök voltak, akár egyébként több 100 eurót is összeszedhettek fizetés kiegészítésként, ami azért nem rossz pénz, ha azt nézzük, hogy az mondjuk 100 000 forintnak felel meg, és akár ezt egy nap is összeszedhették. Azért az nagyon szép. Bizony haladtatok volna mondjuk a korral, mert hogy indonéz rúpiában mennek mostanában az átverések, de az euró sem rossz. Egyébként egy, amikor én azzal kérkedtem, bocsánatos bűn, hogy nálunk az autónkban minden ott van, ami kell, nálunk minden rendben van, be vagyunk kötve, betartjuk a sebesség határokat, stb. Akkor egy rendőr hallgatónk például megírta nekem azt, hogy Jani, hidd el, ha egy rendőr akar valamit találni, azt találni is fog. Tehát biztos, nem biztos, hogy innot kell ahhoz, hogy elmeszeljen. Biztos, hogy tud valamit találni. Ők egyébként, vagy őket úgy csalták törbe, ez nagyon érdekes, hogy olyan helyre küldték őket ellenőrizni, ahol tudták, hogy működnek a kamerák. És ahogy elkezdtek működni a kamerák, abban a pillanatban felvették, ahogy ezek a rendőrök igazoltatnak, és zsebkendőbe csavarva adták át a pénzt a kamionsofőrök a rendőröknek. Csak szegények nem tudták, hogy ők most olyan helyen ellenőriznek, ahol egyébként már egy ideje térfigyelő kamerával nézik őket, és hát látszik egyébként a felvételeken elég jól, hogy tényleg papír zsebkendőbe csavarták a bankjegyeket, úgy dugták azt a nadrágjuk zsebébe. De miket papír zsebkendőbe csavarni? Hát, hogy ne lássák az emberek a lóvét. De kik ne lássák? Hát arra megy valaki egy járókelő, és azt látja, hogy kiadja a pénzt a sofőr. Ez volt a fedő sztori, hogy még betegen is dolgoznak. Zsepibe, de ne a taknyosba. Ezért csavarta a zsebkendőben? Aha, és úgy adott ki. Hát figyelj, egyébként állítok 10 évet is kaphatnak, tehát hogy csúnyán elkapták őket. Mióta csinálhatták? Azért napi 100 000-et, ha összeszedsz, most minden második nap kim vagy terepen, hát azért összejön egy pár millió abból egy hónap alatt, hát nem? Hát csak 15 napot vagy kint, akkor az ugye már másfél. És honnan jött egyébként a belső ügyosztálynak, biztos van ilyen, a füles? Hát mikor beálltak a luxus mercivel, tudod, ja, szolgálatba menet az ős elé. Az ez lehet. Érdekes dolog, hogy kinyomta fel őket. Igen, ki a Lambó a parkolóban. Igen. Mert hogy? Akkor vagy olyan lehetett az, akit mondjuk átvertek, vagy esetleg egy olyan kartárs, aki azt mondta, hogy na nehogy már. Miből van ennek ennyi? És kérdés, hogy mióta figyelték őket? Tehát ugye, ha hónapokon keresztül figyelik, nyilván ezt a pénzt ugye majd vissza kell adni, de hát azon hónapok alatt is sokat kereshettek, de hát kérdés, hogy mióta vannak ők terepen, tehát lehet, hogy ezt évek óta csinálják egyébként. És hogy ki nyomja föl ilyenkor? Tehát ki az, aki jelent? Ezt csak észrevették véletlenül? Vagy valaki, aki kevesebbet kap, az szól? Vagy aki kimarad a buliból, vagy tudja, hogy nem tudom én... Ők ezt csinálják, és akkor szépen szólnak. Nem lehet, hogy egy autós volt, akit megállítottak ezzel a szondás trükkel, és azt mondta, hogy uraim, én nem ittam, nem fog magunknak pénzt adni, 50-nel mentem, be van kötve a biztonsági övem. Érted? Tehát, hogy nem volt rajta igazán fogás, de ők mégiscsak találtak rajta, és kértek tőle 10 eurót. Valószínűleg ő ment be az őrs, és azt mondta, hogy elnézést, uraim, van két rendőr, nem csináltam semmit, és megbüntettek.
és akkor erre elkezdték őket figyelni. Vagy valaki, aki benne volt az ügyben, de az elosztásnál nem járt jól. Akkor neki egy tízes, neked egy papír zsebkendő, neked egy tíz. Ki rakja bele a papír zsebkendőbe a pénzt? Hát nálam, mondjuk te igazoltatsz engem. Igen. Te vagy a rendőr. Igen. Nálam van a pénz. Adok neked 1000 forintot. Te mondod nekem, hogy tegye be zsebkendőbe? Vagy hogy zajlik? Vagy én odaadom neked a zsebkendőt, és te utána átveszed a pénzt, és vagy benyúlsz a kocsiba, te mint rendőr, ott belecsomagolod a pénzt a zsebkendőbe? Vagy szólsz nekem gyanútlan állampolgárnak, hogy tegye már meg, hogy berakja ezt az 1000-est egy zsebkendőbe? Jó napot kívánok! Tessék, parancsolj! Jó napot kívánok, közúti vesztegetés! Mit csináljak? Mondjuk 2000 forintra megbüntettél. Szólsz nekem, hogy tegye már bele azt a 2000 forintot egy zsebkendőbe, majd kiadok az ablakon egy zsebkendőt? 1000 euró a zsebkendőbe! Hát de most hogy? Hogy csinálod? Mert ugye régen... két információt is át kell adnod. Az összeget? Nem. Először mondanod kell azt, hogy elintézhetjük másképp is. Egy. Meg kell mondanod az összeget, meg kell mondanod neki valahogy, hogy ez legyen a módja. Zsebkendőbe. Csomagoljam zsebkendőbe. Igen. Itt az 1000-es, tessék, én föltartom az 1000-es. Hogy adjam oda önnek, tessék? Te vagy a rendőr, mit mondasz? Fogjatok kezet. Azt mondom, új rendszer van a rendőrségnél, barátkozunk a büntetendőkkel. Jó napot kívánok, Kovács Kedves, 10-es vagyok. Na most add oda. Van valami a kezemben. Aha. Igen, mert régen ugye erre megvoltak a módszerek. Nem jó. Azért, mert jobbal tisztelegnek, és akkor ballal fognak kezet. De nem, mint hát a vívók. Tiszteleg, és aztán lerakja a kezet. Hát ballal tiszteleg. De nem életszerű, Feri. Hát ballal tiszteleg, és jobban a kezet fog közben. Ne, igen, jobban. A kamerám meg úgy néz ki, mintha takarná magát. Na, hát nem takartam magam, csak tiszteleg. Nem ismerhetem. Ugye ez a dolog azért érdekes, mert azt hinné az ember, hogy azért ez már kihalt egy ideje. Legalábbis most már ugye a rendőrök legalább annyira félnek a vesztegetéstől, mint az utas, mert az utast is, vagy az állampolgárt is nagyon megbüntetik, ugye, ha meg akarsz vesztegetni egy rendőrt, nem túl szerencsés. És a rendőr is elveszheti az állását, ha már lekérnek egy rendszámot, annak egyből nyoma van, ha intézkednek, nyoma van, tehát ez most már nem megy. Hallani még motoros rendőrökről ezt azt. Tehát azért gyerekek, a motoros rendőrök, tudjuk, hogy... Mi csinálnak? Hát! Egy kerekeznek. De az első. Vannak ott is kivételek, de azért a motoros rendőrök még mindig elég érdekesen nyomják. Legalábbis nekem elég sok motoros barátom van, és ők azért még minden mai napig mesélnek sztorikat motoros rendőröktől, hogy a fertőzés meleg ágya. Hogy lett, mennyire lehet továbbhajtani? Hogy tudsz, igen. Ugye a motoros rendőr motorost is igazoltat sokszor, és azért ott micsoda elburjánzott fertő megy egyébként még mindig. A motoros rendőröknél az egy más kaszt egyébként. Na, de hogy ez a történet azért is érdekes, mert szerintem mindenkinek eszébe jutott régi rendőrös megvesztegetős Bizony. Történeteket, amikor vagy téged kért meg a rendőr, vagy te kérted meg a rendőrt, hogy tudnád ezt máshogy elintézni. És elindult egy ilyen körbepuhatolózás, egymás körbeszimatolása. Már ő is tudja, te is tudod, már csak az összeget kell kimondani, visszaadja a forgalmit kinyitva, hogy tedd bele. Hát hány ilyen történet volt régen, amikor még ez ugye mindennapos volt? Nem? Hát amikor megpróbáltál rendőrt megvesztegetni. De ott nem zsebkendőbe raktad, ahogy mondod, hanem egyszerűen beraktad szépen. Ez rendőrfüggő volt, én mindenhogy adtam. Nekem volt készfogás, nekem volt forgalmi, nekem volt mögött kis pont. Nekem volt bűvésztrük, hogy előhúztam a füléből. Megkínáltam egy cigivel. Nekem nagyon sok minden volt. Nekem volt még a régi jogosítvány. Ugye, hát ez nem egy kártya volt. Igen. Mit? Na akkor sírt a rendőrség, amikor kijött a kártyás, mert abban nem tudtad beletenni. Abban már nem tudtad beletenni. Tehát ugye az egész úgy indult, hogy megállított a rendőr. Elindult egy ilyen, ajjajjajjaj, de nagy baj, tudja, mit csinál? Aha. Tudod, mondom, jó van, mondd csak végig. Te hogy ne tudnám, piros lámpa, ez az. Majd ugye, te közben letapogattad a rendőrt, aki szenzoraiddal, hogy ugye mit tudunk az üggyel kezdeni. Szigorú, nem szigorú, ismer, nem ismer, szeret, nem szeret. Ugye hát hogyan tovább? Lesz ebből biznisz, vagy nem? Tehát elég egy Klassz FM-es bögre, vagy hát akkor még nem volt, akkor még Z plusz volt, meg nem tudom, kinyitottad a csomagtartót, ott volt egy Z pluszos esernyő, mondta, hogy csúkja le, nem érdekel. Érezted, hogy ajjajjaj, ez több kell. Nem elég egy esőkabát, Megtartottál is egy picit attól nyilván, hogy ő igen, nem olyan. Hogy nem olyan. És akkor még nagyobb lesz a baj. De ment a humorizálás, kicsit körbeszimatoltad, és egy jó ritmus érzékel bedobott kérdés. Nem tudnánk-e máshogy elintézni? Aha. És ott kim voltál a harctéren. Elhallgattál, bedobtad a bombát a vízbe, becsuktad a szemedet, és vártad, hogy mit mond rá. Szereti esetleg a zenét? Nem. Igen, komoly zene. Szó-szó. Bartók. Ennyire nem volt azért. Bedobtad a kérdést, nem tudnánk-e máshogy elintézni? És az edzett fülek, mint hogy az én fülem elég edzett volt, sokszor tudtam máshogy elintézni, meghallotta a hangsúlyt, hogy el tudod-e máshogy intézni, vagy nem tudod-e máshogy intézni. Ugyanazt kérdeztem, mindig csak más hangsúlya. A kérdés pedig az volt,
mire gondol? Úgy... Ez volt a kérdés. De a más hangsúly az azt jelenti, hogy ugyanattól rendőr több kell a hangsúlyos. A más hangsúly az volt, hogy ezt ő szigorúan visszakérdezte, hogy mire gondol, akkor tudtad, nem, semmire van sütemény itt. A hátjósebb vagy például azt mondja, mire gondol, akkor érezted, meg vagy apám, meg vagy kisöreg, meg vagy. Arra, és akkor már kereshetsz te mennyire és a mire gondol kérdésből te pontosan tudtad, hogy ő tudja, hogy te tudod, hogy ti tudjátok, hogy itt lesz deal. Tehát itt alku van. Nem, ez túl komplex. Ő is tudta, te is tudod. Összenézés, kis bólintás, kocsiba beülsz, és vársz. Te föltetted a kérdést, mire gondolsz. Elengeded. Vársz, várakozó üzemmód, rendőr hátra megy, társa pusmorog, már tudod, megvagytok, srácok, jó van. Nem, már Mike beszélik, hogy nem? Visszajön, visszaadja a jogosítványt. 3000 forint. Levegőbe csapsz, tetted bele a jogosítványba, és kiadtad újra a jogosítványra. Ez egy profi. És megvoltál. De mi volt, hogyha visszajött a rendőr, és azt mondta, hogy az van, hogy a Dezső nem arra gondol, ami... Nem szolgáltatásra. Én nekem volt igen. Olyan is. Volt olyan is. Bemondtam, hogy hát mondtam, hogy akkor... Volt olyan, tőlem a rendőr kérdezte meg. Hogy akkor hát ez valami más ötlet. Ó, mondtam, de szeretem ezt a kérdést. Hát mondom, nincs rám túl sok pénzem, 5000 forintot tudok adni. Hátra nem is megy. Pénzre gondoltam valami. Olyan csinosan magam kis. Dőjön csak ide a motoráztetőre. Gyerekek, hát ez ilyet mindenki csinált, aki vezetett, nem? Vagy aki volt elég bátor, hogy föltegye ezt a kérdést. Igen. Nekem jött vissza rendőr úgy, hogy ő ezt elfogadná, de ott hátul az ászlósnak ez nem annyira tetszik, ez az összeg, gondolkozzak másik összegen. Elkezdte srófolni, nem azt mondta, hogy kikéri magának? Nem, ő mondta, hogy ezt elfogadná, de hogy ott áll a hátul, nagyon szigorú, tudod, eljátszották ezt a jó zsarúra zsarút, hogy nyilván nem nyaltam be. Mondom, jó, mondom, akkor még tegyünk hozzá egy kicsit. Volt olyan barátom, akit elkísértek erre bankautomatához. Rendőrautó ment elől. Sajnos a kártyával nem. No problemo, amigo. Ráhúzzuk is. Rendőr mondta, itt a környéken van 13 darab ATM automata. Elindult a barátom előtt a rendőrautó, elmentek az automatához, lekérték a pénzt, rendőr betett a pénzt. Gyerekek, ez régen azért hozzátartozott a közúti ellenőrzéshez. Tehát ne csináljunk úgy, mintha ez akkora, akkora nem tudom mi lenne. Olyan volt, hogy a bűnözés meleg ágya. Rendszeresen vesztegettek meg autósok rendőröket. Most már hál' Isten nem lehet ezt csinálni, mert nem engedik. Olyan volt, hogy nem akartad megérteni. Tenni direkt, amit akar ő mondani? Hogy mennyi? Sebestyén úr, hol van az Adi? Azt hiszem Kispesten, a határúttal indul befelé. Kifelé lő. Ez mindig úgy történik, hogy ennek megvan a dinamikája. Először ő van nyerekben, akkor szétszívat téged. Te felteszed a kérdést, bedobod a bombát, becsukod a szemed, és befogod a füled, úristen, éppen most próbálok megveszegetni egy rendőrt. Majd amikor azt mondja, hogy mire gondol, és elhangzott a bűvös kérdés, akkor ugye te mosolyogsz egy nagyot, és onnantól kezdve tudod, hogy megvannak. És akkor onnantól kezdve megint elindul a játék. Beraksz egy ezrest, volt, hogy beraktam egy ezrest, olyan is volt forgalmi, nem is jogosítvány, kinyit, berak egy ezrest, rendőr elvesz, megnéz, ezres visszatesz, ugyanúgy odad. Hát mondom, ez kicsit kevés, ezt rohadjál meg. Nem ered a téteket. Visszaadta, hogy mondta, hogy nem, nem. Az ezressel együtt. Visszaadta az ezressel együtt, mondta, hogy ne szórakozzak. Ugye, hogy nem, nem. Tehát akkor kivette, és akkor ötöt beraktad, elvette, beült a rendőrautóba, úgy csináltak, a rendőrautóban vette ki a pénzt, adta vissza neked a forgalmit. Fú, és ez elég hosszadalmas lehetett így, nem? És akkor beraktad még az órádat, lentél egy aranyfogat. Igen, levetted a bal kezedet, mert ide egy gyémántból volt, aztán a kocsi kulcsot, és gyalog mentél le. Figyelj, ez mindig volt. Hát és mindig tudták, hogy ha Kispolszkival mentem, ott mennyire lehet számítani, ha másik jobb autóm volt. Hát ez de már a Kispolszkira mit csinált? Egy bontatlan Wunderbart, vagy mit tudom én, adtál neki? Vagy... Ne, egy Kispolszkival egy félig megívott tojástikörn, kisörült. Ebből ennyit lehetett most kiszedni. Sácsok, ennyi van, nézzétek már, hogy milyen autóval megyek. Viszont a Sebváltón az a kis, a borostyába fagyott kis autó, az... És a teniszlabda, a vonóhorozó. Azért az bejön, és a táncoló Elvis. A visszapillantó. Figyelj, én nem egyszer alkudoztam új rendőrökkel, hogy mondtam neki, hogy srácok, nincs nálam pénz, de nézzétek meg, mi van a csomagtartomban. Kinyitottam a csomagtartót, és elindult, belenéztek, arrébb lökte, megnézte. Volt nem már. De, konkrétan. Még ugye én az E-pluszban hoztam ilyen promóciós dolgokat. Hoztam. Hát, jaj, igen. Ott maradt a kocsidba. Megvesztegetési szándékkal begyűjtöttem az autóm csomagtartójába. Nézzétek körül a csomagtartóba. Körbenéztek a csomagtartóba, kaptak két esernyőt, egy esőkabátot, igen, két pólót, és akkor elengedtek. Ilyen, mint egy ilyen garázs shop, hogy kinyílt a kapu, és akkor kinyílt. Megnyílt. Balázs Gidzses ládája. Megnyílt Bali garázs shopja. Neked volt ilyen? Hát egy, mindenki csinált ilyet, nem? A legszebb az a pont a fordítottja volt, hogy megállított a valami szabásért, és mondta, akkor
még volt helyszíni bírság. És mondta, hogy 5000 forint helyszíni bírság, és kérdeztem, hogy nem lehet másképp. A bűvös kérdés, hogy nem tudjuk ezt máshogy megoldani. Jobb ötlet, de le is mire ülheti? Gondol? És ez volt, azt mondta, hogy dehogy nem. Mert ez most helyszíni bírság, feljelentés, és akkor járhat a bíróságra, plusz elveszik a jogosság. Mondom, köszönöm, biztos, hogy nagyon köszönöm, jó én is erre gondoltam. Igen, igen, írja igen. Meg, írja meg ott, ott érzed, hogy ott nincs lehetőséged. Érzem a felelősségem. Én mindig gyáva voltam ehhez, igen? Hogy pénzt tegyek nem, bele. Nem szabad, bátran nem kell csinálni, persze. Na most már nem, de régen. nem szabad, ő is tudja, te is tudod. Ez aha. Olyan, mint amikor elmész egy prostituálthoz. Ő is tudja, te is tudod. Te tudod, hogy fizetsz, te tudod, hogy igénybe veszesz. Ez olyan, de ő is tudja, te is tudod. Ez esetek nagy többségében arról szólt, hogy ő is tudja, te is tudod. Ki dobja be először? Ő sem meri bedobni, mert fél, hogy akkor te fel. Te sem mered bedobni, és elindult egy ilyen szimatolás. Tudod? De valakinek előbb-utóbb elindult. Ja, és akkor jött ez a... Nagyon drága lesz ez. Emlékezel? Ez nagyon drága. Mondjam, akkor tudtam, jó van, te is a pénzre mész. Én már úgy ismertem ezeket, de is a pénzre. Sokba fog ez kerülni, nagyon nagy hiba. És sokba fog ez kerülni, 30 000-nél vagyunk, mondom, ha tudnád, hogy 5 és itt se vagyok, mondom, mondja csak. Elindult a delikvens egyértelmű megfélemlítése, ez is hozzátartozott a pszichológiai lépcsőhöz, amikor ugye sokba fog ez kerülni, az a piros lámpa, eljej Ferenc, nehogy aztán elvegyük azt a jogosítványt. Tudod, elindult egy ilyen megfélemlítés, hogy minél előbb menjél bele az alkuba. És minél nagyobb összeget. És minél nagyobb nyilván. Összeget, mondjál már, úgyse 100 000 jogsi, kocsi, 2 év börtön, hát úgy adsz oda 20 000-et, hogy örülsz, hogy már ott se vagy. Ha már ezt nyomta, akkor már tudtam, hogy azért próbál megfélemlíteni. Tehát ez pontosan kiismerte az ember egyébként. Ezért jók ezek a kis rúgos apró pénztárolók, amiket a parkolásra használsz, tudod, kinézel, leveszel egy 100-ast, mint a fejvel, még egyszer jönnek le szépen a 100-as, hogy értesd, a végén odaadsz neki egy majd. Gyerekek, ebből sok-sok évvel ezelőtt, és nyilván ez már nem tendencia, sőt, szerintem ez most már azért tisztelt a kivételnek nem nagyon megy. Tehát a rendőrség renoméja szerintem helyreállt. Én még a motoros rendőrökről még mindig érdekes dolgokat hallok, de szerintem a közúti ellenőrzéseken azért ez már nem. Nem. Meg hát nagyon komoly belső ellenőrzés is van. Igen, tehát igen. Ez egy jó dolog, most már én se teszem föl, ő se kérdezi meg. Most már csak adod. Nem, azt sem, hogy megnyálok egy 500-os, felrakom a fejemről, és várom, ha leveszi, akkor... Nézek, parancsol valamit? Nem, meg se kérdezem, nem, vállalom. Tehát nekem is ciki, neki is, meg szerintem most már azért őket is nagyon komolyan veszik, megfenyegetik, kirúgják, előállítják. És a kamera van a kocsiban, kamera, bonyolult, látja, most hogy hányszor adott ki be a jogosítványt. Hál' Isten, ennek a rendszernek vége. Mondjuk biztos, hogy külső cégnek adták ki, mert a első ellenőröket azokat nagyon könnyű kiszúrni. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Nem ismerjük egymást valahonnan? Hát, az éppen singenek le. Nyilván. Ja, hogyha rendőr ellenőriz, rendőr. De civil ruhásul az autóba. Jó, jó nem, te vagy az elindul, elindul a keze véletlen az autóba. Jó napot kívánok! Jó! Hülyeted már lak. Igen. Na, drága hallgatók, szerintem mindenkinek van ilyen élménye. Legalábbis, aki körülbelül nem most mennyi, 5-10 évvel ezelőtt vezetett, és ne adj Isten, elfogyasztott még egy pohár bort, és elindult hazafelé, az próbált megvesztegetni rendőrt, vagy a rendőr próbálta kiszedni belőle, hogy ugyan akarja-e, hogy megvesztegethető legyen a rendőr, jó? Igen. Kinek mi volt a trükkje, ki hogy kérdezett rá, ki hogy próbált bizniszelni, és ki milyen pszichológiai hadviselést vetett be, hogy kiderüljön, hogy az a bizonyos rendőr megvesztegethető-e. Kinek mi volt a bűvös mondat? Morning Show. Klassz FM-en. 3:49 lesz pontosan 4 perc múlva, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Ugye az elkapott rendőrökről beszélgettünk, hogy titkosszolgálati módszerekkel figyelték hónapokon keresztül a rendőröket, akik a gyanú szerint ugye 5-10 euróért, hát 1500-3000 forintért saját maguk fújták meg az alkoholszondát az általuk leintett külföldi sofőrök helyett, amit nem is nagyon értek. Tehát az azt jelenti, hogy minden sofőr tényleg részeg volt, és akkor nekik kellett megfújni, vagy elengedtek akkor részeg sofőröket. Tehát nem csak a pénz a durva, hanem akkor... Vagy hogy meg se fújatták velük, csak ők fújták azonnal, mert az tárolja a szonda a fújásokat, és de akkor... akkor viszont érted, a szondával el kell számolni? Már most már ilyen belefújja az... Az egészet nem nagyon értem. Hogy minden esetre mindegy, ez Makon történt, igazából 10 évet is kaphatnak, és arról beszélgetünk, hogy most már hál' Isten azért ez nem jellemző a rendőrségre, vagyis ők is tartanak ettől, szerintem az autósok, vagy a vezetési morális megváltozott, nem akarnak az emberek
szabálytalankodni, ha szabálytalankodnak, elismerik. Senki nem nagyon mer már megvesztegetni ugye a hatósági személyt, nem nagyon jó, nem is nagyon üdítő, ami azután jön. A rendőrök se örülnek neki, sőt, mi több, hát ők ezt azonnal jelentik, és féltik az állásukat és a fizetésüket. Régen viszont azért ez jellemző volt, hogy az ember ne agyisten ívott mondjuk egy pohárral, vagy nem volt bekötve a biztonsági öv, vagy belecsúszott egy-egy piros lámpába, akkor hát próbálta megkérdezni a rendőrt, hogy mégis. Hogy-e? Mennyi? Van-e valami tippje arra, hogy hogy lehetne ezt a szörnyű problémát megoldani? És ugye arra kértük hallgatóinkat, hogy írjanak nekünk SMS-t, hogy ki hogy próbált régebben megvesztegetni rendőrt. Disznóvágásról hazafelé részegen, sebesség túlépést követően futottunk bele egy kompromisszumkész rendőrautóba. Következő hétvégén vághattunk újra, mert az egész disznó a rendőrautóba mászott át az intézkedés végén. Az igen. Tényleg, juttatás, egyéb juttatás. Igen. Hát itt az egyéb juttatás is fontos volt, ha volt nálad valami régen, azért egy üvegbor, két üvegbor, stb., akkor azért hamar meg lehetett ezt a dolgot oldani. Tisztelet a kivételnek, ugye ne általánosítsunk, nyilván a régi rendszerben, vagy régebben is voltak olyan rendőrök, akik azért soha nem engedték, soha nem mentek bele, és egy forintot se fogadtak el soha autósoktól. Tehát nem minden rendőr csinálta azért, szerintem ezt azért így igazságos kijelenteni. De volt ilyen, hogy ami nálad volt, az átvándorolt a rendőrautóba. Így nem? Is az lehetett, mint nálad, amikor ugye kinyitott a Balázs shop, hogy mondta, hogy hát pénz nincsen nálunk, sajnos, igen. De nézzék meg, mi van a csomagtartóban, és hát amit ott találtak, azt tetszett nekik. Igen. 10 éve közúti igazoltatásnál már tudtam, hogy rohadt drága lesz. Egy óvatlan pillanatban lejtettem egy 5000-est, majd lehajoltam, és csodálkozva mutattam a rendőrnek. Ezt biztos maga ejtette el. Mire ő? Én biztos nem, én 10000-re szoktam elejteni. Írja nekünk fogtechnikus. Igen. A régi szép idők, igen. Rutinosan én mindig csak annyit kérdeztem régen. 1-től 5-ig, vagy 5-től 10-ig szabálytalankodtam? Kérdezte egy hallgatónk, igen. Az a baj, hogy egy ilyen kérdésben viszont benne van annak nagyon a lehetősége, hogy... Belefutsz egy olyanba, aki... Hogy értette ezt, uram? Igen. Most jól értem, hogy ön éppen meg akar engem vesztegetni, és onnan már próbáltál kimászni. Tehát 10-ből 3-nál bele tudtál futni. Bele tudtál futni meg egy most, ilyenbe. Meg most igen. Szerintetek akkor 1-től 5-iget fog mondani, vagy 5-től 10-iget, hogyha te már felvetetted a lehetőséget. Ja, 10. Igen. Itt van egy hallgatónk, halló, jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok! Hello, Jani! Na, hát gondolom, te is beleestél régen ilyen igazoltatásból, próbáltad máshogy elintézni, ugye? Hát, ugye természetesen, mivel hogy ebből élek, és ugye sokat vagyok országúton. Nekem az esetem az a nulláson történt, Folt irányába mentem az autóval, és láttam a belső sávból, hogy jön a rendőrségi autó, ugye ketten ültek benne, ez a trafipaxos autó, és úgy arra szolgattak, és nézték, hogy na, itt lehetne kiszedni a sorból. Hát én tetszettem meg, mert hogy hűtős autóval voltam, mert és akkor elegánsan intett, hogy kövessem. Kivitt a pályáról, a pálya szélén megálltunk, és akkor odajött, elkérte a papírokat, és akkor mondta, hogy hát ő arra gondolna, hogy engem megbüntetne most, mert a biztonságövem nem volt bekapcsolva, és a menetlevélre nincs felírva a kezdő, mármint, hogy mikor kezdtem el reggel dolgozni. Ugye az lemaradt, és úgy gondolt, hogy akkor ez egy 60 darab ezres lenne. Azt a minden. Bemondta neked az összeget, hogy 60 ezer? Persze, ezt így megmondta nekem. És akkor én először úgy kérdeztem, tőle mondom, hogy 60 ezer a történetért. Azt mondja, igen, fejenként. Hát mondom, hát ne vicceljünk, mondom, hát az, ez nem 120 ezer forintos történet. Mondta, hogy én mit gondoltam. Hát mondom, én esetleg mondom 20 ezeret. Hát azt mondom, fejenként? Nem mondom, együtt mondom. Ez az egész dolog, egy 20 000-est gondoltam, mert tényleg nincs bekapcsolva a biztonságjelem. Uh-huh. Jó, igen, alkudoztatok, oké, végül mennyi lett? Eddig jutottunk, igen. Maradtunk a 20 000-be, majd ő azt mondta, hogy rögtön jön el, szóval a kolléganőjével ezt megbeszéli. Ez a szokásos hátramenés megbeszélés, ez is egy klasszikus. Nem, elől, igen. Nem is volt kameráját, ugye ne látszódjon az, hogy titkározunk. Na az a lényeg, hogy elment, megbeszélte, de én még akkor nem adtam oda a pénzt, visszajött, mondta, hogy jó, akkor legyen így, akkor megkérne, hogy a forgalmi engedélybe rakjam be a 20 000-et. Én beraktam a forgalmi engedélybe a 20 000-et, ő elszaladt vissza a kolléganőhöz, visszajött, és akkor mondta, hogy oké, okay. És én ennyit mondtam neki, hogy mondom, innentől én szerintem tegeződjünk, mert mondom, fiatalabb is vagy, elmondanám, hogy ezt majd legközelebb hogy kellene csinálni. Mondta, hogy, és akkor mondtam neki, hogy a pénzt kérsz, mondom, rögtön vedd el. Mert mondom, járhatsz úgy, hogy felírják a pénznek a számát, most így ezt elraktátok, szolgálatba vagytok, én felhívom, mondom, a rendőrséget, bejelentem, hogy ilyen történt, benneteket félreállítanak, mert a pályát nem hagyhatjátok el, jön a főnökötök, megtalálnátok ezt a sorszámú pénzt,
és mondom, 2 órán belütik, már nem vagytok rendőrök. Hát erre elszégyelte magát, és mondta, hogy hát nagyon keveset keres, feleségét kirúgták, nem szoktak ők magyar autót megállítani, csak külföldi autót megállítani. Hát nagyon resteli ezt az egészet, visszahozná a pénzt. De jó. Most visszahozná. A tanácsért fizet 20 000 forintot. A gyors talpalóért. És akkor mondtam, ja, ez volt a vizsga. És akkor mondtam neki, hogy hát akkor tedd ezt. Visszahozta nekem a pénzt, és akkor kérdezte, hogy honnan tudom én ezt. Hát mondom, azért nekem is van rendőrismerősöm, családban is van rendőr, és ők mesélték, hogy ezt így kell csinálni, mikor bejelentjük, hogy mennyi az összeg, rögtön elvenni, hogy ugye ne legyen ermód, felírni a pénznek a számát, vagy ilyen, hogy kisebb legyen ugye a bukási lehetőség. De akkor ezt te jól megúsztad egyébként. Hát így igen. Hát az a szomorú, hogy a magyar autósok ugye kimennek külföldre, és akkor például Románia, és ott ezen a részen, hogy fel vagyunk háborozva, hogy bennünket piszkálnak odakint a rendőrök, holott ugye a magyar rendőreink itt ugyanúgy tépik a tollat mondjuk a külföldiről, alaptalanul úgymond, de hát ebbe belesétáltam én. És ő úgy volt fel, hogy én nagy veszélyt nem jelentek, hűtős autóval vagyok, úgyhogy a belső elhárításhoz biztos nem tartozok szombat délelőtt. De mégis, igen, ez jó, ez egy jó trükk, igen, hogy szólsz neki, hogy lehet, hogy fölírtad a pénznek a sorszámát, igen. Hát most már azért ez ritkább szerintem, majd hallani, hogy azért külföldi autókat talán buzogatnak néhányan, de szerintem most már azért ez a magyar autósokra nem jellemző, vagyis legalábbis mostanában nem csinálják rendőrök szerintem. Hát aztán persze, felesett ugye a nagyszámok törvény alapján lehet, hogy beleszalad egy-egy rendőrbe az ember, vagy motoros rendőrbe, de hogy szerintem most már ezen a téren azért nagyobb béke van, mint mondjuk 10 évvel ezelőtt. Az biztos, igen. Féltik az állásukat, persze, teljesen más, hogy működik. Szerintem más lett, erősebb lett bennük azért ez a becsület. Igen, igen, változott a mentalitás is, ez abszolút érezhető. Jani, köszi, hogy elmondtad. Hát én köszönöm, úgyhogy. Ciao. Hello. 96 M0-ás Anna egy gyorshajtás, mondja a rendőr 5000, mondom, nincs nálam, de itt lakom Budafokon, megvártak. Csoki nyúl küldte nekünk. Kedves Sebestyén úr, szeretném jelezni, az esőkabát lyukas volt, a póló az első mosásnál összement, annak a rohadt ernyőnek meg rossz volt a nyitója. Barta örvezett. Nálunk mindenki tudta, hogy a rendőr nem alkuszik senkivel, mert ő a saját feleségét is megbüntette, mert nem volt lámpa a biciklije. Nagyon, nagyon szép. Nálam a rendőr kezdeményezett, azt mondta, hogy legyen az, hogy a kecske is jól lakjon, és a káposzta is megmaradjon, így a 30 ezerből csak 15 ezer lett. Nem ellenkeztem, királyok vagytok. Mekkora duma? Lakjon jól a kecske, a káposzta, és egyezzünk meg. De jó ember. Igen. Apám kamionos volt, nem volt nála elég pénz, elvették a forgalmit azzal, hogy délután 3-ra jöjjön egy összeggel a kapitányság mellé, méghozzá az étkezde parkolójába, vagy feljelentés lesz. Aha. Ez is milyen komoly, amikor már egy helyszíre mentél, nem? Hát igen, okos csak... helyre hívták, igen, tényleg, igen, a rendőrkapitányság ami mellé. Ami nyilván nincsen bekamerázva a parkoló. Igen. Volt egy ismerősöm, akit meg akart büntetni a rendőrt, mert a biztonságjobb nélkül vezetett, megkérdezte a rendőrt, hogy lehetne ezt másképp elintézni, erre a rendőr visszakérdezett, hogy mire gondolt, uram. A válasz az volt, hogy például 10 fekvőtámasz. A rendőr jó fej volt és belement az egyezkedésbe. Autópálya mellett a leállósában kellett megcsinálni a fekvőtámaszt. Jó, ez jó. Igen. Nekem azt mondta a rendőr, ez a piros lámpa 100 000 forintomba kerül, én mondtam neki, hogy nekem nem kell ez a lámpa. Nagyon nagy duma. Szlovákiában meg mindig annyit még mindig annyit kell mondani, hogy kompromisszum. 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 Mekkora duma. 2500 euró helyett 10 euró. Írja nekünk Zolika. Óriási dugó, nem? Kompromisszum. Kompromisszum. 100 cigi a dobozba, és a dobozt elteszi, mert nem szemetel. Példát mutat, hiszen rendőr, írja nekünk egy hallgató. Érdekes történetek ezek. Mentem egyszer az ukrán határhoz, azt mondja az ukrán határőr, hogy hol a zöld kártya, mondom, ott van a forgalmiban. Azt mondja erre, hogy ez nem az. Néztem rá tanástalanul, mire felmutatott egy régi papír zöld színű 200-ast. Ezzel a zöld kártyával az útlevélben lehet belépni Ukrajnába, mondja. Júj, de szép. Gondold-e mindenkitől csak 200 forint? Semmi, nem? Hát... vagy. Meg is vagy, igen. Én egyszer nagyon régen Tesco utalványt akartam adni, de nem fogadta el, mondta, csak KP. De egyébként ez miért? Nekünk egyszer azt mondta a rendőr a jogsiba csúsztatott pénzre, hogy ne vicceljünk, ez még a McDonald's-ba se elég. 3000-et kaptak volna. Mire mondta, hogy ne butáskodj. Igen. Hát
csapjatok még mellé az előtér enni kék utalványt. Igen. Acsa nagyon jó ír, ez is egyébként a pszichológiai hadviseléshez tartozott, én ezt elfelejtettem mondani, de nagyon jó egyébként. Én mindig a rendőr kérdésére vártam, most mit csináljak magával? Júj, de szép, onnan tehát, tudtad. Hogy nem kínálta ez be, volt hanem... ugye az ajánlattevés. Hmm. Hiszen ő bedobta neked, nem mondott semmi konkrétat, csak azt mondta, mit csináljak én most magával, és onnan már nálad volt a kártya, nálad volt a labda. Hmm. És ha ilyenkor azt mondtad, hogy hát írja meg a büntetést. Akkor megírja. Hát akkor azt mondja, hibáztam, akkor megírja. Nem jön zavarba, hogy hát szerintem akkor nem. Igen? Ő ezért dobta be, hogy nézze meg, hogy hogy reagálsz. Ha. Ez ugyanaz, mint amikor te bedobtad, hogy nem tudnánk ezt máshogy elintézni. És a mire gondolból, ugye te tudtad, hogy ő most veszi a lapot, vagy nem. De mit csináljak magával, ez az ő labda bedobása volt. Ereszen el. Szexét, a az nem fog menni. Az nem fog menni. Jobb első lámpa nem égett, két zsák krumpliba fájt. Hát ő is eszik. Gyerekek, na, ez egy aranykor volt. Sült krumpli, de most tényleg. Két zsák krumpli. Na jól van, hát köszönjük szépen az SMS-eket. Tényleg ne vegyék ezt magukra, se a rendőrök, se a motoros rendőrök, ez egy régi történetek. Ezek sokszor hangsúlyoztuk, hogy azért ez valószínűleg már megváltozott, sőt, mi több érezhető, legalábbis én már nem merem megkérdezni, és ők se nagyon. Hölgyeim és uraim! Folytatódik a show, amelyre az ország ébred. A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. A Klassz FM-en. Gyerekek, költöznek a gólyák, mert rossz idő van. Ennyire hideg van. Hogy lehetne ezeket a gólyákat még itt tartani? Miért mennek már ezek augusztusban? Hát egy csippel felszerelt gólyák ezek, figyelik őket, és hogy ők leálltak. Már hogy elmentek. Azt mondják, hogy köszönjük szépen, ebből ők többet nem. Fogták magukat, és elkezdtek elrepülni. Ez a hely sem már a régi. Igen. Normálisan nézed, mi is bezártuk a Klassz nevet, minek maradjon. Érted, meg volt az utolsó állomás, vége a nyárnak. Nem? De, és hogyha befűtik azokat a kéményeket, amiknek a tetején vannak a gólyafészkek, akkor sem? Aha, a kéménynél oké, az jó, na, de ami a villanypóznán van, azzal mit csinálsz? Elektromos fűtés? Hát, igen, jogos. Honnan a feléből tudja a gólya, hogy mikor kell menni, hogy jaj, fázom, elindulok? Uh-huh. Még jaj, hideg van. Tudod? Igen, még az sincs a gólyánál, hogy egyik lábáról a másikra áll, hogy toporog, mert hideg van, mert ugye ő mindig egy lábon áll. Igen. Tehát abból se tudod. És akkor ő se tudja. Deresedik a szárnya vége. Uh-huh. Fölér a fagy a térdéig? Ha? Na, miből tudjuk? Fázik? Hogy fázik egy gólyát? Van tolla, az csak melegít. Ropognak a békák, amikor megeszi őket. Igen, az vagyunk, igen, az már jelzi. De tényleg, tehát, hogy neki hogy? Gondolom, hogy van egy valamilyen változás az ő szervezetében, ami indulásra készteti, nem? Tehát gondolom, hogy valamilyen hormonális aha dolog lehet. Belülről szól valami. Belülről megszólal indulás. Valamilyen ösztön, hogy indulás. És akkor elindulnak. És a kis gólyával mi van? Azok vannak már olyan erősek, hogy menjenek? Hát... Ez még apádat így látod elrepülni. Micsoda, azt mondta az öcsédnek, hogy hova megy? Nyugi csak kajáthoz. Soha többet nem jön vissza, tudod? Ennyi. Fater elrepült. Még anyád ott van egy ideig, kicsit megrázza magát. Na, jöttök vagy maradtok? Nézd csak hát a torony órára, nem kellett volna visszajönni. Jöttök vagy maradtok? Figyelj, édesöcsém, figyelj, hát ezek már 8 órája nem jöttek, nem hoznak. És ezek úgy szépen elrepülnek, hogy oda szólnak a fiókáknak, hogy kvagy, kúgy, és akkor irány Afrika, csomagoljatok gyerekek, indulunk, vagy ez hogy van? Uh-huh. Vagy repteti egy kört a kis gólyát, és azt mondja, hogy hát figyelj, repülj egy kört, megnézem. Ha vagy olyan erőben jöhetsz, ha nem, akkor meg itt marad. Nem látok itt hagyott gólyákat egyébként. Addigra nekik ennyire meg kell erősödni, aha, hogy mikor születnek? Ők megszületnek májusban, és már augusztusban repülnek? Most ez már túl szakmai, ez a kérdés. Június vége. Igen, akkor június vége? Hát jönnek tavasszal, március, áprilisban van inkább gólya. Meddig terhes egy gólya? Ugye? Ugye? De és ráadásul az van, hogy belül van a tojás, akkor terhes, de kirakja a tojást, akkor ő még terhes, hogy aha, a tojás kívül és van. És ott még mennyit ül a tojáson? Na? Hát, mennyit áll a tojáson pontosabban? Ráül, nem? Vagy áll? Na, a tál fölött állandóan. Igen? Még azt látom. És ha például itt kell hagyni a kis gólyát, akkor befordítja irányba, hogy arra van Afrika, ha megerősödnél, akkor arra akkor indul. Akkor erre gyere. Ha vagy hagyod neki egy etiket szetlit a hűtőn. Na, számomra az is döbbenet, ahogy ők elrepülnek Afrikába.
Tehát az itt földobnak az égre, adnak rád két szárnyat, hogy repülj el Afrikába, azért nagyon kell koncentrálni, hogy ideig figyeled a Dunát, nézed, hogy hol vagy, ez most melyik tenger lehet, de azért nagyon kell kolbászolni. Hogy... Igen, előttem van egy szakát a mögött dél. Igen, merre repüljél, hogy odaérjél Afrikába, de meg csak úgy elrepülnek. Afrikában van ugyanúgy fészke, mint itt? Mert ugye ők ugyanide jönnek vissza, mindig ugyanarra a fészekre száll vissza a gólya. Lehet csak nem akácból. Aha. Na most ez is egy érdekes dolog ugye a gólyával kapcsolatban, hiszen sokat találgattuk. És adózik-e mind a két helyen? Hogy ő egy afrikai madár, aki ide átjön. Ez már érdekesebb kérdés. Afrikai madár is ide átjön, mert rohadt hideg van Afrikában, aztán megy vissza. Aha, vagy egy magyar madár, aki aztán megy Afrikába, mert rohadt hideg van Magyarországon. Uh-huh. Az afrikaiak ugyanúgy mondhatják, hogy az övék a gólya. Ugyanúgy megérkeznek csak a gólyák odjan oda is. Ahogy ide is csak megérkeznek. De innen is elmennek, onnan is elmennek. Egy afrikai madár a gólya? Hát szerintem ahol több időt tölt, nem? Hát... Fele-fele. Hát megjönnek április körül, elmennek mondjuk szeptember, vagy megjönnek mondjuk április elején, elmennek mondjuk, ha jó idő van, szeptember végén. Az nagyjából egy 5-6 hónap, és kb. 6 hónapot vannak itt ott. Kettős madárpolgár. Igen? kettős madárpolgárról beszélünk? Mi van, egy gólyábolás lesz? Most neked nagyon kérlek, csak kérdezem, hogy mi van, hát most csak érted. Akkor ne ölelgesd, ne sírasd meg, ne csókolgasd, megesznek ha, ott, ha elpusztul. Elrabolnak ott valami kis Sierra Leone-ból, vagy kisfiút, érted, azt megeszik, aztán hozza a gólyát. Ő hozza. Ő hozza a kisfiút, nem rabolja el. Nem úgy értem, hogy hozza, hanem hogy mondjuk megeszik a vérgólyák. Aha. És az ebolában. És tavasszal az összes berepülő gólyát meg kell állítani a határnál, és karanténba rakni őket. Hát vagy ne engedjük ki őket. Fűtött fészket mindegyiknek, maradjanak itt. Hát ne menjenek az ebolás területre. Vagy indítsák a grippeneket. Szedd le. Hőkamerás felvétellel kell majd a gólyákat megállítani. Ugye, hogy mennyi nem tudunk a gólyákról? Nagyon. Ugye? Nagyon. Én most picit kellemetlen is érzem magam. Ezt a tudatlanságot. Igen. Hihetetlen, hogy milyen keveset tudunk a gólyákról. Vajon érzi, hogy most már nem sokára indulok? Tehát mocorog, most már úgy. Szerintem igen. Verdes a szárnyával, kicsit türelmetlen, mert tudja, hogy két nap múlva indul. Vagy csak föl kell beleszimatol a levegőbe, megvonja a vállát, nagyon menjünk. Csap kettőt, és elindul Afrikába. De nem lehet, hogy azért indul, hogy mert kevesebb itt a táplálék, vagy kevesebb lesz a táplálék a hideggel? Hát ezek a gólyák most elmentek. Hát azért még van béka, van szúnyog, van egy csomó minden, hát itt még nappal 30 jó, fok van. Jó, a szúnyogból azért békek. Össze kell szedni, vagy 30 ezer darabot, hogy az egyik fióka jól lakjon. Mit teszik egy béka? Vagy mit teszik egy gólya? Békán. Mindenki sem tudtam volna válaszolni. Igen, de a béka eszi a szúnyogot, tehát igen. Azért jó, hogy mondta Balzsi, hogy szúnyogot, mert kell a békának, kell a szúnyog, érted? Mert egyébként éhen döglik a béka. Szöcskét is eszik a béka. Szöcskét eszik a béka. Igen, de hogyha kevesebb a hang, tehát kevesebb a cirip és a kurutty, akkor szerintem akkor mennek el a gólyák. Tudti, hogy így van. Ha kevesebb a cirip, kevesebb a kurutty, ha kevesebb a kurutty, kevesebb a kelep. Tehát világos. Föl kell a gólya az egyik reggel, és azt mondja, hogy aha, nem hallok már kurutyot, és elindul. Igen. Üres a hűtő, ez annyit jelent. Döbbenetesen okosak. És vajon az összes gólya elmegy ilyenkor, vagy csak a fázósabb gólyák mennek el? Hát van biztos hidegtűrő gólya. Érted? Tehát aki azt mondja, hogy nézd, a Józsi már indult, a hülye barom, nézd, ha még van két hét, és ő meg ott üldögél még, és elmegy két hét múlva. Vagy látja, hogy te Józsi elindult, hát készülje, anyjuk készül, még a kicsik, érdekelnek a kicsik, menjünk. És elindulnak ők is? Így van, kurújtalan a lég, vár a végtelen ég, ezt mondja magában. A költői vénában megállok kele. Repülés közben alszanak? Nem, átváltanak robotpilót. Érted? Hát azért lerepülsz Afrikába. Hát most mennyi idő? Elrepülsz egy földközi, nem tudom, tenger szigetekre, vagy elrepülsz Spanyolországba, repülsz 3 óra. Hát most azért még ez, hogy lekelepeli magát oda Afrikába. Igen. Alszik út közben? Szerintem megpihen egy felhő? Hát vagy ott alszik. Leszáll elégedetten oda a sásba, a papírusznádba, aztán valamelyik helyi harc gyorsan. Felmarja, hazaviszi, megsüti. Odáig az azért az több hét, mire elér. Hát igen, azért mondom, azért ez nem úgy, hogy 800 km/h, ez aki 3 óra alatt mondjuk Hurgadába lerepül. Tudja, hogy megállott valahol, vagy visz magával kis úti csomagot, hogyha megéhezik, vagy fog időközben békát. És állított békát. Aha. És vannak ilyen útközben ilyen gólyapanziók, ahol ők megállnak? Olaszország. Igen, ott van gólyapanzió? Hát tudja, hát az lenne a logikus. Az nyúlik be a legjobban a földközi tengerbe, onnan lehet elrugaszkodni, nem? És ott megállnak? Szicília legdélebbi pontjáról. Igen.
ugye, hogy mennyi minden nem tud az ember a gólyákról? Látod? Csak így elolvasol felszínesen egy hírt, hogy hát elindultak a gólyák, megrántod a vállad, aztán elmész reggelizni. És mennyi kérdés? És mennyi megválaszolatlan kérdés? A franciák felé nem repülnek, mert az konkurencia, azok is eszik a békát. Leszedik őket. Na mindjárt mindent megkérdezünk. Itt van Orbán Zoltán a Madártani Egyesülettől. Hello Zoli, jó reggelt! Sziasztok, jó reggelt, üdvözlöm a hallgatókat is. Ó, hát te mindig milyen friss vagy, kipihentes. Mennyi mindent tudsz a gólyákról. Tényleg elindultak már? Igen, általában a 20-a körül szoktak elindulni. Aztán, amikor nagyon száraz idő néhány évvel ezelőtt, akkor 2 méterrel elindultak. Most pedig ez a hidegfront egy részüket elindította. De tényleg megvárják a tűzi játékot a 20-át? Aki el akar menni, az el is hagyja az országot. Aha. Te mit csinálsz? Úton vagy? Vagy szakadó esőben? Vagy olyan rossz a vonal? Nem. A kolléganőtök szólt, hogy bekapcsolnának, és akkor leszálltam a metróról. Itt vagyok a Szélkámán térről. Próbálok kisummantani a metróból. Bocsánat. És semmi gond, azt hittek, hogy zuhanyzol. Nem. Érdekes a metró. Hangra is alá tudom nyomni a... A gólyák mit csinálnak? Ja, olyan, mintha mozgólépcső ilyen 90 km/h menne fölfelé, és menetszeled lenne konkrétan ilyen hangban. Igen, hiszen Szélkám. Erőből nyomtam fölfelé. Ja, hogy... Most már megszabadultam, bocsánat. Aha, egy kis edzés. Figyelj, igen. Ezek a gólyák, ezek lerepülik egybe a távot, vagy megállnak valahol pihenni? Nem így meg nekik egybe menni, mert nem kell sietniük ilyenkor már. Vannak olyan hosszú évszak óta... megszokott pihenőpontjaik. Ülj le egy kicsit, nehogy itt szívinfarktus kapjál nekem. Van egy pad, valahol rodjál, mindjárt meghalsz. Nem, nagyon kemény vagyok. És ugye szolidaritás a gólyákkal, akik az útnak szívnak, nem. Tehát ugye vannak olyan helyek, ugye ezek nagyon érdekes módon, főleg az arab térségben, ahol hát a szemétkezés nem egészen olyan, mint mondjuk Európában, ezek általában nagyon nagy mocsarak mellett nagyvárosok szeméttelepei. Ugye hallottam, hogy mondtátok, hogy hallgatják a kurutyot, ugye az érdekes, hogy a gólyák alapvetően nem halat és nem békát esznek, főleg nem ebben az időszakban, hanem rovarokat. De Afrikában a vonulási területeken sok törzs sáskamadárnak hívja őket, mert a táplálékuk több mint 90%-a, ha csak lehet, akkor ilyen száraz gyepeken szedegetik össze sáskák, szipolyok, egyéb. Tudod, ez kamu, hogy a gólya békát eszik? Ez egy ilyen legenda? Hát ez egy ilyen legendának is tekinthetjük. Eszik azt is, főleg a tavaszi időszakban, amikor ugye a békák előjönnek, mi szaporodnak. De ugye alapvetően a gólya nem úgy táplálkozik és olyan területen, mint a gémek, kócsagok, ilyen vizes részeken, hanem ő inkább a száraz, félig nedves gyepeknek a gázló madara. Ugyanúgy gázol, csak nem vízben, hanem magas fűben. És mi van a kicsikkel, akik nem tudnak még mondjuk augusztusban repülni? Papa meggondolta magát, azt mondja, megy. Akkor mennek a kicsik is, vagy ő később mennek? Ez, hogyha normális az idő, tehát az időjárás átlagos közel, mint az idei évben, akkor nem csúsznak meg a költések, nagyon kevés, és akkor tudnak menni együtt. Ez úgy működik, hogy általában július végén kirepülnek a fiókák, és akkor van még egy hónapjuk, hogy egyrészt ügyesedjenek, hízzanak, erősítsék a repülőizmaikat, és ilyenkor az öregekkel közösen alkotnak csapatokat, és ha lehet, akkor a gólya nem egyedül vonul, hanem tömegesen, és ilyenkor a fiatalok csatlakoznak az öregekhez. Ugye van egyrészt egy genetikai rögzültség a vonulásra, de nagyon sok benne a tapasztalati dolog. És ha mennek az öreg rutinos csókákkal, akkor ugye megtanulják azokat a pihenőpontokat. Ugye a műholdadóból tudjuk, hogy tavaly ott is volt egy fiatal madár, ment, a Peloponészosz félszigető elindult, és nekivágott a földközi tengernek, és látott, hogy valami nem tetszett neki, mert félútról visszafordult, mert túl sok volt a kék. És visszament inkább, és utána szépen ment körbe a nem a tenger felett repült, hanem a szárazföldön. Tehát van bent tanulás. Kicsit újraindította a GPS, kicsit ott megijedt a tenger fölött. Szó szerint, és hát ugye nagyon-nagyon sok elpusztult. Tehát a műholdadóból tudjuk, hogy a gólyállományunknak, hát a fiataloknak, hát lehet, hogy a harmada nem tudja elhagyni Magyarországot, vagy akár Európát, mert egyszerűen elpusztul első áramütés következtében. Elképesztő mennyiség. Lelövik őket a határőrök. Igen, hát nem, az inkább az arab térségben van. Tehát a mediterrán térségben és az arab részen van ez az elképesztő mennyiségű mészárlás is. Illetve hát vannak ilyen profán problémáik, ugye mondtam, hogy nagyon sokat szeméttelepen vannak. Ezeket gyakran felgyújtják az arab térségben, és akkor beszakad a madár lába alatt ez az égő íze, akkor leégnek az ujjai, és akkor ott nyomorultkodnak. Tehát nagyon-nagyon sok. Gondoljuk el, hogy lemennek Közép-Afrikáig, vagy még délebre, iszonyatos
távolság, háborús övezetek fölött, tehát csoda, hogy ennyi is túléli. Na most akkor magyar, a gólya magyar vagy afrikai, mert ezen is beszélgetünk. Hogy ez egy nagyon érdekes kérdés, tartozik? Hogy alapvetően azt lehet mondani, hogy a költöző madaraink inkább afrikai tekinthetők. Oh. Ugye van olyan madarunk, a vonuló madár, ami mondjuk 2,5-3 hónapot van itt. Az év többi részét úton tölti, vagy Afrikába. Tehát bizony a madaraink túlnyomó többsége afrikai állat, ami ide jön költeni a nyári időszakba, és utána a minden évben megismétlő kis jégkorszak, tehát a tél elől húzódik le. Mondtam én. Délre. Nem, mondtam én, hogy nem egyértelmű, hogy magyar állat. Hát ide jön költeni, de visszamegy. Na de hát aztán ahol születsz, az hát a magyar hazád. Állampolgárokat szül, mert itt születnek, de ők mindig érted. Visszamennek. Na de bocsánat, ha téged megkérdeznének, hogy hol érzed magad jobban, ahol elüldögélsz egy kémének a tetején, meg van cirip és kurugy bőven, vagy ahol megvágnak, meg rágyújtják a szeméttelepet, akkor mit mondaná, hogy hova tartozol inkább? Hát akkor inkább imádom Szíriát, ott mindig leég a lába. Igen, hogy mindig lőnek rám. Kell a golyókat kerülgetni. Még egy nagyon fontos szakmai kérdés van, hogy az a hír is igaz, hogy ő lapos tányérból nem tud enni, csak csőrös üvegből. És vendégül látta a rókát, aki pont itt tréfálta meg? Igen. Hát egyébként innen van ez a hal és a béka evés dolog. Egyébként lehet, hogy tudna enni lapos tányérból, csak viszonylag ritkán találkozik a problémával. Jó, megnyugodtam. Mert ugye a csipesszerű csőrével simán fel tudja szedegetni, hát gyakorlatilag borsó méretű kis rovarokat szedeget össze a nagy fűből üldözés közben, az neki nem jelentene gondot. Tehát, ember támadott már meg gólya? Van erről valamiféle dokumentum? Embert nem támad, mert ugye nem férünk be az arcába. Tehát miért támadna meg, hogy nekem repül? Mert hogy a híres mosómagyaróvári vérgólya? Te említetted a vérgólyákat egyrészt, másrészt meg én nekem gyerekkoromban mindig az volt a fix ideám, egy ilyen kényszerképzetem volt, és ezért kerültem mindig a villanyoszlopokat vidéken, ahol fészkek voltak, hogy egyszer lerepül, és így átszúrja a filmet, hogy én leszek, ha valakit megtámad, én leszek az egyetlen olyan ember, aki úgy kerül be majd a történelemkönyvek, a bédekerekbe. Kiáll a szemedből egy gólya. Egyetlen ember, akinek átszúrta a fejét egy gólya. Nem, azok a gémek, amik gyűrűzéskor oda csapnak az ember szemvillanására, ez az első, amit megtanítunk gyűrűzőtáborban az újoncoknak, hogy a törpegémmel vigyáznak. Tavaly volt egy nagyon érdekes eset, hogy ugye tavasszal van, hogy meglátják a madarak magukat fényezett autónak tehát a autófényezésben, vagy visszapillantó tükrön, vagy ablakon, és tavaly volt Pécsen, vagy Baranyában egy olyan eset, hogy jött egy, a gólyapárhoz odament egy pár nélküli hím, felidegesítette a fészek tulajdonos hímet, de annyira ideges lett, hogy elkezdte támadni egy iroda épület ablakában a saját tükörképét, és az félelmetes lehetett, mert hogy ilyen 20-30 méterről teljes vunggal neki repült az üvegnek, többet betört, és a végén le is kellett fóliázni az üveget, hogy ne lássa a tükörképét, mert ugye lehet, hogy kinyitották volna az ablakot, nem? Azt kell. Jó, számolj vissza, 3-2, most is ki, hopp, kinyitott. Képzeld el, hogy ülsz egy ilyen irodába, gépelsz, és akkor ez csak becsapódik egy ilyen rettenetes kangója, azért elég ébresztő. Azért az milyen, mikor átmegy az agyadon, és kiszúrja a bal szemedet, nem? Az milyen hülye halál. Még itt, ha mondtátok, tehát gyakorlatilag ők nem alszanak repülés közben, mivel hogy leszállnak, tehát vannak ezek az ilyen megálló helyeik néhány száz kilométerenként. Van olyan madár, ami alszik levegőbe, sőt ott is szexel, ez a sarlós fecske, ami igazándiból kolibrikolálok. Milyen okos. Ők bizony soha nem szállnak le a talajra, és csak költés időszakban ér száraz földet a lábuk, ugye a szikla párkányokat, de ők bizony ott alszanak, és ott is szexelnek. Hát utóbbira azért érdekes belegondolni, hogy milyen lehet ott fent magasban ezt megoldani. Hát zuhanó repülésben van. Nincs ezzel baj. Úristen, nincs ez a rém történet, ez a megtámadt az irodaházat. De most komment, és képzeld, hogy ez a kedves kollégák, az éves ruhapénz átutalása napokon belül megtörténik, de mindenképpen kérjenek áfásszállat. Az a nyádat! És abban a pillanatban hátulról átszúrja az agyad, hogy milyen hülye halál. Mit mondanak a temetéseden? Mondtam, hogy átutaljuk mindjárt. Drága Anikor, nagyon jó munkatárs volt, sajnos átszúrta az agyát egy gólya. Tehát nem nagyon van Európa gólya madár, ami támad embert. Tehát a varjúfélék tavaszon, ez mondjuk egy nagyobb gond, főleg Budapesten, amikor kirepülnek a fiókák, akkor szokott lenni terror, hogy mondjuk középületek nem megközelíthetők, akkor menteni kell a népeket, meg mondjuk a hattyú lehet még ilyen költési időszakban a fiókákat védi, az bizony az embert még a horgászta. Mi van akkor, ha megeszik gyerünk. Majd egy ebolás kisgyereket ott? Akkor mi van? A gólya. Ugye nem fér be az arcába. Jó, akkor de nevért, hát most
Mindegy, megeszik egy ebolás denevért, és ebolás lesz a gólya. Akkor felállít majd a határőrség. Nem biztos egyébként, hogy a gólyára hat az ebola, ugye az ebolával kapcsolatban az a fő probléma, úgyhogy ez akadályozza meg a gyógyítás, és hogy még mindig nem tudják, hogy mi a kiinduló állat, tehát mi a terjesztő állat. Hiába keresik most már 20-30 éve, egyszerűen nem tudják, hogy denevér, rovar, kígyó, béka, stb. De hát nem nagyon fog találkozni a gólyánk ilyen ebolás történettel, úgyhogy hát van, amit terjesztenek, tehát a nílusi láz, madárinfluenza, tehát vannak ilyenek, amik hoznak be, vonuló madarak hoztak be Európában ilyen betegséget, ami mondjuk emberre is hat, tehát főleg mondjuk a nyugat-nílusi vírus, ez az egyik lehet olyan, ami érintheti a... Aha. Nincsen olyan afrikai állat, madár, ami rendszeresen fogyaszt iszlám fundamentalistákat? Tehát, hogy... De se... van olyan, tehát a keselyük azért ők ilyen szempontból elfogyasztanak bárkit. Ugye néhány éve volt Magyarországon, hogy agyevő cínegékről írt ugye a bulvár sajtó, mert a magyar kutatók... A híres agyevő cínege. Igen, mert ugye leírták a magyar kutatók a bükk barlangjaiból, hogy koratavasszal ébredező törpedenevédeket öldökölnek a széncínegék, és hát azzal kapcsolatban is mondtam, hát egyébként a széncínege eszik embert is, mert bármilyen fagyott tetemet megeszik, tehát a szarvas, ember, bármi. A vércínege, igen. Hát hogyha ki akarjuk facsarni a tényeket, akkor azért sok mindent elő lehet hozni. Na jó van. Kérdezi valaki, és az osztrákok is ide járnak költeni, akkor ők is magyarok? Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál, jó munkát neked! Köszönöm nektek. Köszi, Zoli, ciao. Hello. Orbán Zoltán a Madártani Egyesülettől. De hát a gyerekek, kiokosodtunk gólyába. Bizony, és közben gólyából. Helyreállt a bioritmusa is Zoltánnak. Na igen, picit féltem, hogy ott marad. A Szél Kálmán téren elvágódik a mozgólépcső tetején. Nem, a kondiát vissza kell szerezni. Mit keres a fővárosban egy madárvédő? Hát gondolom üldözött valami vasszínegét. Leszállt egy fecske. Aha, leszállt egy fecske a szénatéren. Igen, a Szabadság hídnak a turuljait vizsgálgatta, hogy vajon igaziak-e. Nem repül. Ingen. Ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. A Klassz FM-en. 7 óra múlt 45 perce, hello mindenkinek. Gyerekek, most olvasom a hideg rekordot, hogy megdőlt valami 4 fok vagy 5 fok. Én nem csodálom, hogy ezek a gólyák elindulnak. Hmm. Tehát Nógrádban valahol 4,5 fok volt reggel. Az több, mint csipős azért. Nem? Na jó, de 4,5 fok. Tehát nem csodálkozom, hogy ezek azt mondták, hogy na jó, elég induljunk. Jó, a nógrádi gólyák. Na és a többi? Az hát, honnan tudja? Látta elhúzni a nógrádi, akkor gyerek, repüljünk, akkor menjünk. Heves tráncsomok után, heves. Akkor lassan mennek a fecskék is utánuk. Megy mindenki. Bizony. Csak itt a városban mondjuk ilyenben, hogy törzsgyökeresnek számít, a tarlós fecskék maradnak. Bizonyám. Na jó, de az itt jelkép. Hát, az a főváros jelkép, a tarlós fecske. Igen. Miért olyan nagyszám, hogy a sarlós fecske a levegőben szexel, ilyet, mert én is csináltam, egy névtelen pilóta írta nekünk. Köszönjük. Köszönjük szépen. Kérdezi valaki, hogy a NAV nem vizsgálja a gólyákat. Fél év itthon, fél év külföldön. Egyébként. Jogos a kérdés. Jogos a kérdés. Miből telik ezeknek? Egy Egyiptomra. Egyiptom, csak így elmennek Egyiptomra? Más hónapokig gyűjt, hogy egy hétre elmehessen Egyiptomba. Ha megnézed egyébként, a szerencsétlen gólyák most rettenetesen nagyot szívnak ezzel, hogy ők Szíriába mennek és Egyiptomba. Hú, de jó helyek ezek most. Hát, Egyiptom még... Egyiptommal nincs baj igen, most. De Szíria az azért... Ja, hát Egyiptomban meg ugye levadásszák őket ott a sás mellett. Ott annyi van, hogy megeszik őket így egyébként, van. Csak ennyi a probléma. Mm. Semmi más. Igen. Jól van, nézzük gyorsan, hogy mi a helyzet az utakon. M3-as 96-os kőnél reklámtábla, a képen két gólya repül, és a szöveg öv nélkül ön is kirepülhet. Jézus, atya tényleg, Isten. Ezt én is láttam tegnap. Két gólya vagy három van. Hogy öv nélkül ön is kirepülhet, mint a gólya, hogy kirepül. És a gólyák szállnak. Aha. Hát, jó. Még nem biztos, hogy bekötöm. Én is láttam egyet, a gyerek alszik. Egy ilyen gyerekülésben, és akkor a feltétel nélküli bizalom, hogy apa jól vezet. Tudod, menjen ön is, mit tudom, 130-al. Hölgyeim és uraim! Folytatódik a show, amelyre az ország ébred. A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM-en.
Micsoda hangerő, micsoda kiabálás. 8 óra múlt 9 perc, egy jó reggelt kívánunk mindenkinek. Ők azok. Milyen karmester, mi? Hogy vezénye, hogy intézi, hogy hozza, hogy húzza a tömeget. Elképesztő. Itt vagyunk Debrecenben méghozzá a Kossuth téren, gyerekek. Nem, hogy felhő nincs az égen, semmi nincs az égen. Semmi. Tehát az ég sincs az égen, annyira durván kék. Nagyon jó kedvűek, hogy még azt sem tudja elvenni a jó kedvüket, hogy közvetlenül a konténer stúdiónk mögött van egy csatorna nyílás, és most már azért érződik, hogy beindult a reggel sok helyen. Hogy működnek a különböző kis belső elválasztású mirigyek és egyebek, a reggeli kálinak köszönhetően. Felébred Debrecen. Érzem az ébredés illatát. Igen, konkrétan itt van. Igen. Beszagoltam ide, beszagoltam a sátorra, mondom, valakinek itt valami nagyon nincs rendben. Nem én vagyok, nem a Jani. Ki nem fürdött ma reggel. Igen. Valami nagyon nincs rendben, de akkor ez a csatorna. Bizony. Elindultam egy meleg szendvicsért a sátorba, de visszafordultam félúton. Nem vagyok ilyen. Igen. Viszont nagyon szép idő van, egész nap szép idő lesz, úgyhogy lehet jönni. Itt vagyunk a Kossuth téren, koncertek, műsorok, kívánságműsor, Piros, Csabi és Kassa TV, Vastag Csabi, Napoleon Bulver, Ergo, Hooligans, Jézus, Atya úristen. Csak a legnagyobb. Nagyon durva. Igen. És az éterben az előbb egy Ossian szólt. Az újabbkori Ossian, hiszen... Még engem is meglepett. Igen. Azért tettünk be. Mindig jön ez a Balázs részéről elsősorban egyébként, és én szerintem egyébként ezt is meg kell becsülni, hogy acélszív, meg sörívó vagyok, de hát azért utána is történt egy-két dolog a zenekar házatáján. Hát most bebizonyítottuk, hogy történt, igen. Mi ez a király muzsika robbant be a stúdióba, Balázs? Pont ezeket a szavakat használtam. Igen. Megszóltad? Nem is tudom, mit mondtam. Nem tetszett. Nem hallottam, olyan tompán szólt a sátorban, és nem tudtam, hogy mi ez. Nehéz lenne rajta fogást találni, valljuk be őszintén. Hát én azért akkor is azt szeretem. A cíci újra dobog már. De jó volt az. Igen. Kevés az Ossianos itt előttünk, úgy látom. Nem baj, most megismertettük egy országra. Ébrednek. Gyerekek! Kereskedelmi rádió Ossian úgyis nagyon ritkán van. Őket tényleg most valószínűleg fölébresztették. Biztos vagyok benne, hogy csörgött az Endre telefonját. Kelj fel, kapcsold be a rádiót. Melyik rádió? És aztán, hogy nem fogod elhinni, a Klassz FM-en ti szóltok. Igen, ez egy ritka pillanat. Na, gyerekek, 9 órakor még nem, de 10 órakor már itt a színpadom, egyébként belehúzunk. Olyannyira, hogy... De 9-kor is belehúzunk. 9-kor is belehúzunk. Hát ha Vézolika idejére, az ő érkezése opcionális, azért azt tegyük zárójelbe. Valahol van. Így van. Hogy jön, vagy nem jön, mint vagy egy mikor... meteor csapás úgy érkezik majd ide a Kossuth térre. Igen. Mi? Ki az, aki örülne, ha megjönne Vézolika? Vézolika Balaton. Nézd meg! Hoppá! Néhány perverz jelentkezett. sokan egyébként nem. Itt van. Itt van a közelben. Már itt van. Hihetetlen. Mondjuk éreztem valami rezgést az erőben, mintha milliók sikoltottak volna fel egyszer, aztán elhallgattak. Itt van az ünnepi hajával. Keresem azt a gyönyörű hajat. Keresem. De ez most melyik a haja? A vaterás vagy a jófogásos haja? Most melyiket vette? Nem, ez a koncerthaj. Most melyiket vette? Ja, most a koncerthaj van rajta? 3-4 fajta haja van, azért kérdezem, hogy ez most melyik? Egy vérig menő liciten szerezte a teszvesze. Jó, gyerekek, állítólag megérkezett, úgyhogy 9 órakor itt lesz, és hát színpadra lép. Nagy színpad! Aha. Napkeltével érkezett. Péter, gyerekek, arra a színpadra ne engedjük föl, mert akkor a színpadon még soha nem téved. Hát talál. Nem, hát ugye hogy volt? Hol volt? A Füreden volt, és az üvegstúdióban. Hát, szakadt az eső. Ennek az volt az oka, hogy szakadt az eső. Lökjük föl a nagy színpadra? Persze. Hát hadd járja be a nagy színpadot? Bizony. Feri, behajtanád ezt az hát azon vagyok, akkor megdöglünk. Mert igen, akkor megdöglünk, de most, hogy mitől dögöljünk meg, akkor hagyj válasszuk már ki inkább a meleget. Igen, mondjuk tényleg van. Fölébred Debrecen, fogalmazzuk ki. Így van, jó reggelt mindenkinek. Igen. Kossuth tér, Klassz FM, kitelepülés, a nyár utolsó érezzük. Kitelepülése. Na nézzük gyorsan a közlekedési híreket. M3-as kivezetőjén a 12-es környékén mérnek a 100-as táblánál, király volt az Ossian. Balázs, a jobbkormányos kocsit akarsz kipróbálni, itt vagyok kint az ajtó előtt. Üdv, Jani, köszi, Jani. Nem, most nem szeretni jobbkormányos kocsit kipróbálni. Régi álmod, de nem most. Igen, sokat beszélek róla, hogy milyen jó lenne, de most nem. De drága vagy, hogy jöttél, maradjál még sokáig. Köszönjük szépen. M6-os 41-es kilométerénél szintén fotóznak, mint minden reggel elbújva. M0-áson a régi 6-os út lehajtója után Szeged felé van egy baleset. Ezt Ede küldte nekünk, valamint az M1-es 96-os kilométerénél egy kamion a kukoricaföldön parkol, a mentés még nem kezdődött meg.
ezt Cipócska küldte nekünk. Szigetszent Miklós felé a belső sávban két karambolos autó miatt torlódás van a nulláson, méghozzá a 14-es kilométernél üzente nekünk Panka, és Szeged M5-ös 44-es kilométernél mérnek. Jó utat és szép napot mindenkinek. Köszönjük szépen! Meleged van picit? Igen, meg többen jelezték, hogy szeretnék tudni, hogy hogy néz ki Vé Zolika haj nélkül. Ez a lekeverés elég brutális volt, olyan volt, mintha Jani engedély nélkül nyomta volna be a zenét, a Bali meg elkapta volna, és erővel lehúzta volna a hanget, és hallotta, elég keményen rákeverte a szignált, igen. Na, gyerekek, nagy dolgok történnek a világban, én nem tudom, ti mennyire figyelitek, szerintem kevésbé, de engem nagyon érdekel ez a 300... Így van, minket nem érdekel a világ. Miért el vagyunk a kis nyomorult kis... Nyomorúságos kispolgári létetek van, elvergő tök, de hogy azért a van valami. A pej meg a kenyér ára, minket csak az érdekel. Még az ebola, az, de más nem. Van-e 3 forintos zsömle, vagy nincs? Van valaki, aki azért rajta tartja a szemét a világ történésein. Csokoljuk meg a lábát. De hát ezért vagyunk jól, mert kiegészítjük egymást. Tehát ti ott a mocsára ajár, én pedig... Ó, köszönjük, hogy fölemelsz és utat mutatsz nekünk, jarró állatok. Én pedig azért figyelem és vigyázó szememet mindig kivetem a világ dolgaira és rápillantok. Mi még a törzsfejlődésnek nagyon alacsony szintjén vagyunk, Ferének tollas a háta, nekem meg hatalmas farkam van, azzal egyensúlyozom. De nyugi, nyugi, itt vagyok, figyelek, gyerekek. A kis dínok figyelnek rád. Ugye van ez az orosz humanitárius konvoj, ami egy nagyon érdekes dolog, és több minden nem értek, de hát mindjárt a mi biztonságpolitikai szakértőnk egy kicsit rendet tesz az én zavarodott kis fejecskémben. A szakértő. A szakértő. Nem is akárki. A szakértő. Zárójel. De hogy a fenébe van ez? Mondjátok meg nekem most néhány laikus kérdés. Ugye az oroszok elindították ukrán területre ezt a kis konvojt, ami sok-sok száz fehér kamionból áll, és azzal a jelszóval indították el ezeket a kamionokat, hogy ők segítenek. Ugye? Így egy van. Humanitárius konvoj. Milyen rendesek az oroszok? Miközben folytán a lőszer. Folytán a lőszer. Miközben egyébként teljesen egyértelmű, hogy ugye hát ott ezeket az orosz barát szeparatistákat, ott Donyeck és Donyeck környékén, teljesen egyértelműen közben az oroszok pénzelik azért, hogy ők ott azért keltsék a zavart, és hát szegény ukránokat meglehetősen sokszor lőjék, hogy finoman fogalmazzak. Közben a Putyin azt mondja, hogy küldjünk neki konvojt, ezt az ukránok nem akarják beengedni, mert félnek attól, hogy a trójai faló zajlik most éppen, ugye, a nemzetközi közvélemény szeme láttára, beengedik ezt a sok száz kamiont, aztán ezekből a kamionokból vagy fegyveresek ugrálnak ki, vagy éppen a donyeckiek lepakolnak majd sok-sok fegyvert. A konvoj áll most valahol az ukrán-orosz határon. Az oroszok könyörögnek, hogy engedjék be, az ukránok nem engedik be. A Vöröskereszt mindegyiket átvizsgálja. Értitek, hogy tulajdonképpen mi történik? Küldenél egy olyan helyre humanitárius konvojt, akikkel egyébként egy nyilvánvalóan pénzeled őket, azért, hogy ott zavart keltsenek? Mit csinál a Putyin? Nem, ugye, nem azoknak, de a dolog nagyon érdekes. Igen, nem azoknak küldi, aki kettő pénzzel, nem, hanem pont az ukránoknak oldalt. Igen, hát na, de az ukránoknak azért van szükségük segítségre, mert az orosz barát erők ott pedig keltik a feszültséget. Nagyon fura. Szimpla altatás, tuti. Igen? Biztosokban. Hát persze, most eljátszod a nagy testért, aki azért segít, amivel azt akarod bizonyítani, hogy nem te pénzeled egyébként azokat, akik ott meg halomra lövik a polgártársakat. Hát, igen, alapvetően ők nem a szeparatistáknak küldik, tehát nem is a harcolóknak küldik, hanem azoknak, annak a civil lakosságnak, akik Donyeckben sajnos az események miatt nélkülöznek. Tehát, hogy ez a hivatalos magyarázat. Igen, és de nem az ukránok is félnek, hogy... nem engedik be. Ott áll csütörtök óta valami, nem tudom, valamelyik határon, vagy valahol egy bázison, és nem engedik be a kamionokat. Alapvetően ők sem attól rettegnek, hogy a kamionokon fegyverek vannak, vagy pedig hadianyagot szállítanak, hanem azoktól a csapatoktól tartanak, akik úgymond biztonsági szempontok miatt kísérik ezeket a kamionokat. De létezik az, hogy ezt a Putyin megcsinálja, hogy bevisz úgy egyébként egy konvojt, hogy közben a bekísérők meg fegyverrel látják. Figyelj, a Putyin egy medvét is megcsinálna. Mondjuk ez is igaz. Érdekes ez a dolog, nem? Hogy itt mi zajlik. És itt van közben ez a maláj gép, hogy ezt is úgy mintha olyan feledésbe merült volna. Tehát, hogy mindenki tagad, azóta sincs egyértelmű bizonyíték. Ugye azt mondják persze, hogy a szeparatisták lőttek, kimutatható, hogy melyik területről, honnan. De hogy ez is úgy azért úgy szépen elsikkadt, hát nem? Például a gép a roncsok átvizsgálását se tudták befejezni, mert igen. Ezek a fiúk miután szóltak neki, hogy srácok, akkor itt lezuhant a gép, itt most ne. Tehát mindenki arra megy 50 kilométer, ott lehet lőni, mert most ezt megnézni, másnap mi volt, mára izé a gép roncsai között ezek bújócskáztak. De igen, komolyan, és közben nem érted. Mit hallasz, vagy mit látsz, hogy azért a nemzetközi közvélemény, politikusok, országok vezetői, amerikaiak, a németek azért vagy titkos paktumot kötnek közben a Putyinnal, vagy nagyon nem erőltetik
játék azért, hogy mégis álljon elő valaki, és mondja el tényleg őszintén, hogy kilőtte le ezt a gépet. Tehát az is úgy szépen, hogy jó, hát lelőtték, de hát itt egyéb gazdasági érdekek azért vannak, ezek erősebbek, nem olyan fontos már, hogy kilőtte le azt a gépet. Inkább bizniszeljünk titokban. Ugye hát volt a Merkelnek állítólagosan ezen a titkos kis putyinos megállapodása, hogy azért ők azért a titokban bizniszelnének közben. Hát srácok, most megcsinálták az embargót, ugye a világ összes országát lezárták, vagy hát az ő határaikat lezárták. Igen. Embargós terület lesz, azzal is egy kicsit nyilván elütjük a hangsúlyt a lezuhant gépről, tehát mindig van valami jó kis trükk. Igen. Na, gyerekek, hát itt van az az ember, akinek... Hogy? Biztonságpolitikai szakértő, az az ember, akitől nem tudsz olyat kérdezni, amire ne tudna válaszolni, vagy zárójelben, vagy anélkül. Nógrádi György, jó reggelt kívánunk! Hello! Szevasztok! Hallgattam az elmúlt 3 percet, eddig 3/4. Na, nem rossz, mert az előző beszélgetésünknél azt hiszem egyest kaptunk. Igen. Tadár úr, 3/4 rálunk, nagyon jó, köszönjük. Igen, rengeteget javítottatok. Na, mi volt, ami nem úgy van, vagy esetleg tudnánk egy 4-es alára hozni? Oké, amit elmondtatok, az teljesen logikus. Néhány dolog. Egy, a Merkel amit csinált, azt Európa nevébe csinálta. Tehát a legfontosabb német gazdasági lapban, Handelsblattban megjelent egy cikk, ahol azt mondta, azt írta, hogy az USA utolsó sikeres katonai akciója 1944 volt a nyugat-európai partra szállás. Na most ez így szerintem túlzás, de tény az, és ezt kihangsúlyozta most a luxemburgi külügyminiszter, hogy az USA orosz ellentét célja az, hogy az Európai Uniót lenyomják. Nyugat-Európa tele van olyan hírekkel, hogy a most készülő Európa-Amerika gazdasági együttműködés lényege az, hogy az Egyesült Államok el tudja a termékeit Európába adni. Ettől kezdve ténylegesen kevésbé vizsgálják, hogy kilőtte le a maláj gépet, zárójel. Lehetetlen kimutatni, miután egymástól néhány kilométerre voltak a megfelelő orosz, ukrán és szeparatista rakéták. Következő. Ti mondtátok azt, hogy a határnál állomásoznak ezek csaknem 300 orosz teherautó. Igen. Ezekből néhányat akarnak beengedni, valamennyit átvizsgálták. A Putyinnak nem kell erre katonákat küldeni, mert a határt a szeparatisták ellenőrzik. Tehát akkor mennek be az oroszok, amikor akarnak. És zárójelbe jegyzem meg, hogy a NATO most leköszönő főtitkára Rasmussen, aki egy nagyon tehetséges politikus volt, dán. Az utolsó hónapokban kizárólag az oroszokat szidja, és állandóan azt mondja, hogy orosz támadást vár Ukrajna felé. A mai ukrán vezetés pedig azt mondja, hogy védelmi szerződést akar kötni az USA-val, máshogy fogalmazva szeretné az amerikaiakat a háborúba berángatni, az amerikaiak ebben nem partnerek. És a Merkel az, aki végig tárgyal, hogy valamilyen megoldás szülessék. Én megint fölkeltem 2 órával előbb, hogy nézzem, hogy mi történt este és éjjel. Volt egy 4 oldalú találkozó Berlinben az orosz-ukrán-francia-német külügyminiszterhöz. Nincs megállapodást. Az ukránok abból indulnak, hogy a nyugat mögöttük áll. Európa nem áll mögöttük, de van egy tény. Az Európai Unió 28 állama ebbe a kérdésbe is rengeteg fajta álláspontot képvisel, és nektek van igazatok, rohanunk a válságba. Tehát magyarul átvizsgálta a Vörös Kereszt ezt a 286 orosz kamiont, nincs benne fegyver, nincs benne katona, de nem is kell, mert Putyin amit akar megcsinálja, még egy. Ez az ukrán hadsereg naponta adja meg magát a felkelőknek, vagy megy át orosz területre és leteszi a fegyvert. Tehát Ukrajna tragédiája az, hogy van egy nagyon nagy szájú vezetése, és nem akarok durvább jelzőket mondani, és nincs hadserege. Tehát nincs mögöttük katonai erő. Mit kért Ukrajna most tőlünk? Hogy adjunk fegyvert, majd egyszer kifizetik. Egy, soha nem fizetik ki. 2, ha adunk fegyvert, akkor azt az oroszok pillanatok alatt elveszik, ha akarják, mert nem ütőképes ez az ukrán hadsereg. 4-es alá tiltok. De akkor miért nem engedik be őket? Tehát akkor miért nem mehetnek? Mert abból indulnak ki, hogy ez a rendkívül nagy mennyiség áru. Gyakorlatilag kamionunként van 8-9 tonnányi áru. Ezt ne a szeparatisták osszák szét, és ne csak az ott élőknek, hanem a Vörös Kereszt ossza szét a rászorulóknak. Az orosz vezetés pedig abból indul ki, hogy ő nem Ukrajnát akarja támogatni, hanem azt a néhány területet, Donyeszket, Luganszkot, ahol tényleg hetek óta nincs víz, nincs élelmiszer, nincs gyógyszer, és a többi terület őket nem érdekli. Az ukrán válasz az volt, hogy oké, ők küldenek ki ebből egy ukrán segélykonvoj, de mit az Isten, ez a segélykonvoj nem érkezett meg. A te véleményed szerint Ukrajna a nyugat hathatós, tehát értsd, katonai, gazdasági segítsége nélkül kijöhet jól ebből a konfliktusból?
az óriási gazdasági potenciállal rendelkező Oroszországban szemben? Semmi. Napról napra nő az államadóság. Amikor utoljára beszéltünk, a GDP 5%-kal esett, most már 6%-kal esett az előző évhez, ami szintén katasztrófa volt. Tehát Ukrajnának tudomásul kellene vennie, hogy jó kapcsolatokat alakít ki az Európai Unióval, az USA-val és Oroszországgal, és nem az egyik fél oldalára áll a másikkal szembe. Ukrajna mindig Oroszország szomszédja lesz, és úgy néz ki, hogy ezt a mai ukrán vezetés nem hajlandó tudomásul venni. Zárójel. Bármennyi pénzt ad oda, és ezt az amerikaiak is kihangsúlyozták, azt ellopják. Tehát te küldhetsz gazdasági segélyt, küldhetsz bármit, azt az ukrán vezetés ellopja. Mindegy, hogy milyen vezetés van, amióta Ukrajna független, a világ egyik legkorruptabb állama, zárójel, mielőtt független lett, azelőtt is hasonló volt a korrupció. És mi lesz, ha jön a tél? Tehát akkor milyen elzárások lesznek, hogy mi lesz az Unióval, mi lesz Ukrajnával, mi lesz a Gáza? Hát az is egy nagy játék lesz ott, nem? Hát erre jön a régi Ceausescu féle visz, hogy nyáron 50%-kal nő az életszínvonal, mert télen fázunk és éhezünk, nyáron csak éhezni fogunk. Na most az alapdilemma Ukrajna esetében az, hogy nem tudja kifizetni a gázt. Egyszer-kétszer már megcsinálta, hogy Európában nem engedte át a gázt. Nem véletlen, hogy az oroszok tűzerővel építik az alternatív vezetékeket, hogy elkerüljék Ukrajnát. Na most azért annyit látni kell, hogy Magyarországot ez hál' Isten a legkevésbé érinti, mert gáztározók tömegét építjük és töltjük föl. Máshogy fogalmazva, ez minket kevésbé érint, de Európa jelentős részét igen. És te mondtad Merkel, én nagyon szeretem őt, 40%-a a gázigénynek Németország esetében Ukrajnából jön. Tehát mindenki, ha szeptemberig nem lesz valami csoda, akkor elkezd alternatív megoldásokba gondolkodni, többek között Norvégiától szerez be üzemanyagot, Észak-Afrikából, stb., amit mindent meg lehet csinálni, csak ez költségtöbletet fog jelenteni. Mi a véleményed arról a vádakról, pletykákról, hogy esetleg Magyarország közvetítőkön keresztül hadianyagot adott el Ukrajnának, konkrétan T-72-es harckocsikról beszélne? Ennek két oldala van. Az Egyesült Államok fölkérte a NATO európai államait, hogy adjuk át a meglévő szovjet-orosz haditechnikát, a baltiakat, lengyeleket, románokat, cseheket, szlovákokat, magyarokat, tehát mindenkit fölkért, akinek ilyen fegyverzete volt. A magyar válasz egyértelmű volt, hogy mi ezeket a technikákat javításra, tárolásra, nyírtelepre küldtük, nem adtuk át. Az első fél óra után, amikor az oroszok tiltakoztak, kiderült, hogy ez egy kacsa. Ettől kezdve újabb orosz tiltakozás nem ért hozzánk, de adok elvi választ. Arra az amerikai kérésre, hogy mindenki növelje katonai kiadásait a GDP 2%-ára, ez a baltiak esetében 0,6-0,8, tehát ez 2-3 százszázalékos növekedés. A baltiak, a lengyelek, a románok igen mondtak, a csehek, a szlovákok és a magyarok nem. Arra az amerikai kérésre, hogy hívjuk ide az amerikai csapatokat, három ország mondott nemet, a csehek, a magyarok és a szlovákok. A szlovákok még hozzátették, hogy boldogok, hogy végre nem állomásozik idegen csapat a területükön, nem kérnek amerikai csapatokat. Egy olyan mondatot lehet valakitől, vagy lehetett valakitől hallani, vagy esetleg tőled lehet hallani, ami a megoldást vetíti előre? Mert ugye mindig csak azt halljuk, hogy ez egy olyan konfliktus, amit nem lehet békésen, olyan konfliktus, amit nem lehet háborúval. Mi a megoldás? Csak egy olyan politikai kompromisszum lenne, aljas leszek német vagy egyéb közvetítéssel, aminek a célja megkeresni azt a legkisebb pontot, ami még elfogadható Oroszország és Ukrajna számára. Én, mint hülye egyetemi tanár Magyarországról azt mondanám, ez a pont, hogy Krím Oroszországé, lehet, hogy ez rengeteg embernek nem tetszik, a Krímből az oroszokat kiverni az eljövendő évtizedekben nem lehet. Kelet-Ukrajna marad ukrán, tehát a Lugansk-Donetsk térsége, de kapjon óriási belső mozgásteret. A megtermelt jövedelem maradjon ott, hiszen ez egy relatíve gazdag terület. Az autonómia szót utálja mindenki, de valami hasonlót kapjon ez a terület, és egy föderatív Ukrajnában maradjon. Ez a megoldás elfogadható lenne a szeparatistáknak, Európának, Moszkvának. Én nagyon kíváncsi leszek, hogy ki mit fog csinálni, de ettől a megoldástól ma még nagyon távol vagyok. De Putyin azzal azért elég keményet lépett, hogy elzárta a csapokat az Unió felől, tehát mindenkire rárohad a gyümölcs, a zöldség, senki nem szállíthat Oroszországba, hát ez elég nagy csapás ennek, Magyarországnak is egyébként. Igen, csak nem? Ennek van egy szépséghibája,
hónapokon át mi hoztuk a szankciókat Oroszországgal szemben. Az oroszok ötször elmondták, hogy ha belépünk a harmadik szankciós csomagba, tehát megcsináljuk azt a négy lépcsőt, amiről beszéltünk, a bankok ellen, a hadipar ellen, a high-tech ellen és az olajipar ellen, akkor válaszszankciókat hoznak. Miután mi ezt megtettünk, zárójel, ebből a szankciós csomagból Magyarország még jó jött ki, mert a hadipari együttműködésünk Oroszországgal megmarad, mert ami szerződés korábban aláírtunk, azt nem veszélyezteti, a paksot nem érinti, tehát rengeteg dologban jól jöttünk ki, jött az orosz válasz, hogy valamennyi állam részére, amelyik ezt aláírta, akkor egy évig ő is embargót rendel el. Na most te mondtad Magyarországot, én durvább leszek. A lengyel zöldséggyümölcs 54%-a ment Oroszországba. Hol fogják értékesíteni? A kelet-európai piacokon. A görög narancs, különböző cédrus terméket, döntő többsége oda ment, az olasz tészta oda ment. Tehát a finn külkereskedelem 10%-a Finnországnak évi 2 milliárd dollárt jelentett az átmenő orosz turizmus. Tehát máshogy fogalmazva, pillanatok alatt négy európai államfő, kormányfő azt mondta, hogy ez az embargó baromság, a Orbán Viktor jól mondta, hogy lából öltük magunkat, a finnek, a görögök, a szlovákok, a magyarok azt mondták, hogy csináljunk valamit, mert a szankciós politika minket sújt. Az oroszok pillanatok alatt váltottak, és nem figyelt oda a világ. Putyin elment Dél-Amerikába, és megrendelte a zöldséggyümölcsöt. Kínából tömegével jön át az élelmiszer, és néhány európai ország, amelyek nincsenek érintve a szankciókkal, mint például Svájc és Szerbia, pontja az élelmiszert. Én ma reggel megnéztem a szerb illetékes miniszter nyilatkozatát, aki azt mondta, hogy végre minden termékünket el tudjuk adni. Tehát egy olyan csávába mentünk bele, ami egy kétoldalú csáva, sújtjuk az oroszokat, de sokkal jobban sújtjuk magunkat. Tegnap nyilatkozott az ember, hogy az összes a szerbeknél az összes zöldség gyümölcs kiment, már ők nem tudnak a sajátot otthon enni, tehát ő megveszi külföldről. Igen, Szerbia. Olcsóbban megveszi. Igen, hát ha jó oldalát nézzük, nézd a görög narancs, meg a finn vodka nálunk is olcsóbb. Ha igen, próbáljuk meg. Csak, igen. Csak közben mondjuk a... Ez egy posztkommunista állítás, hogy megedzés is van. Ez most rontott az átlagunkon? Ez most az utolsó már majdnem négyesek lettünk, de most megint lementünk egy kétharmadot. Négyes fölött álltuk. Négyes fölött. Hát nem jó hírek ezek igazából. Mindenesetre érdekes azért rálátni, hogy kinek milyen érdeke mozgatja itt a szálakat. Az ember egy csomó minden nem tud. Nagyon-nagyon szépen köszönjük. Vigyázz magadra. Köszönjük szépen. Dolgorábbi György, biztonságpolitikai szakértőnek. Köszönjük szépen. A szakértőnek. Gyerekek, bezártuk a zárójelet? Folytatódik a show, amelyre az ország ébred. A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM-en. Hello! 7 óra múlt 11 perce. Mondom, mi elraboltak? Nem jön a hang? Vagy átmentem egy másik helyre, Nyíregyházára. Sziasztok, nincs itt senki. Igen. Ja, gyerekek, itt vagyunk méghozzá Debrecenben a Klassz nyár utolsó állomásán, utánunk majd élő rádióműsorok, sőt, mi több, hát gyerekek, már 10 órakor élőben megmutatja nem kicsi önmagát Kassa Tibi. Bizony, ugye? Ez a hatalmas színpadról. Nem kicsi önmagát megmutatja Kassa Tibi. Aztán még egy csomóan jönnek majd fellépni. Így van, 15 órától Vastag Csaba és Vastag Tamás, 17 órától a Napóleon Bulvár, 18.30-tól az Ergo, és 20.30-tól pedig hatalmas huligánsz koncert lesz. Ezt nem hiszed el, kollega úr itt az első sorban, hogy mondhat, hogy jön Kassa Tibi, azt ígéretek, hogy sztár vendégek lesznek. Mi, most ott a Napóleon Bulvár is, hát a micsoda húzónév, óriási. Júlia nem akar a földön járni. Nekik milyen számaik vannak még? Ezt most énekeltem. Mert ezt ismerem. Hát, tudsz még fejből két Napóleon Bulvárot mondani egyébként? Anyám nagyon szereti őket. De hát most mit csináljuk? Hát akkor beszél a kedves mamával, érted, engem meg ne vegzel. Szóval lesz Napóleon Bulvár is, igen. Nézzük gyorsan az SMS-eket, mert sokféle kérdés jött, ha hozzánk ezeket szeretjük megválaszolni. A legfontosabb példa, hogy Vézolika mikor lesz? Gyerekek, ez egy jó kérdés, mert nem tudom, hogy szóltunk-e neki. Tehát itt van egy kis szervezési hiba, bár őt ismerve igazából nem kell szólni. Igen, meglepetésszerűen érkezik. Lellén ott volt, és akkor igen. Megígértettük vele, hogy ide is eljön, úgyhogy jön, nem ússzátok meg. Mondtunk neki helyszínt, elmondtuk, hogy hol vagy, tud valamit? Nem kell. Ő szerintem egyébként, amióta bevezeted őt ugye a köztudatba, azóta gyakorlatilag követ téged. Lehet egyébként azok a titokzatos villanások is hozzátartozhatnak, amik végigkövettek Budapesttől Debrecenig. Igen, ő fog majd egyszer elrabolni, és megtelő egy gödör alján babázok majd vele életem végéig, és néha így lenéz rám a gödör mélyére. Jól vagy?
Igen. Az leszek, amit akarsz, akár a pasid, akár a csajod, csak szeress. Engedjen. Szóval megválaszolva a kérdést, elvileg 9 utára várjuk Zolikát. Igen. Hát ugye egészen kiszámíthatatlan emberünk, úgyhogy bármikor beesett. Felmehet majd a nagy színpadra is, de hát nem biztos, hogy bekapcsolunk miatt a sok eszközt, mert hogy nem biztos, hogy szükség lesz rá, de itt lesz. Igen. Itt lesz ő, és eljátszik egy számot üzembiztosan. Hát 2 kértünk tőle, de mivel az új száma nem készült el, így legyen csak 1, nem? De azt miért nem sikerült eddig megcsinálnia? Hát mert volt rá 3 hónapja, ez egy jó munkához, ja, azért hát több igen, kell. Nem ugye, úgy, hogy csak összedobálod. Ez valami nagy zenekari mű lesz egyébként, amivel készül. Hát majd a Come On Savat addig elnyom. Illetve ahogy ő mondja, a Come On Savat. A Come On Savat, igen. Nem szeretnék jelentkezni, mivel azt írtátok, ne jelentkezzen senki, csak nekem is van 300 SMS-em, amit bárkinek bárhova elküldhetek, mert 10.000 forinttal feltöltöttem a kártyámat. Szép napot, hetet, hónapot, évet kívánok. Ó, nagyon szépen köszönjük, egészen biztosra ment. Igen. A Vénusz együttállása nagyon izgat, hajnalban a dombot már láttam ide. Ide nem az. Köszi a bögrédet, Balázs, a sárga pulcsis lány. Küldte ezt nekünk, nem bárki is vagy, nagyon szívesen. 6 helyre ígértem már el ezt a bögrét, most azonnal. Bali, be tudlak rakni a Telenor legjobb titkos csomagjában. Kösz. Figyelj, az ingyenes szerintem. Az igen, van ilyen ingyenes csomag? VIP csomag. A titkos csomag. Na, ezekkel kell vigyázni a legjobban. A igen. Na, ha a titkos csomag, figyelj, neked lesz a legjobb tarifád az egész országban, de csitt maradjon a mi titkunk. Szóval ki, hogy 70 ezeres számla. Trafia 47-es úton Berettyóújfalu és Derecske között a 28-as kilométernél, ezt már küldte nekünk, valamint Böhönyén a Nagybajon felől érkezőket mérik. Ez mint valami vicc lenne, nem? De egyébként komoly. Angéla küldte nekünk. Valamint M5-ös 39-es kilométerénél Budapest felé útfelújítás, kb. 2 kilométeres a sor. Na, hallottad ezt a kis 29-ebolást, aki csak úgy fogta magát és megszökött egy afrikai kórházból? Beszélni. Én nem akarlak nagyon ijeszgetni, de azért jó, ha tisztában vagy ezzel, hogy ezek már úgy megszöknek úgy a kórházból a gyógykezelés alól, és úgy kirajzottak. Hús! És úgy eltűnt 29 ebolás. Mert egyébként megtámadtak egy kórházat. Most mit támadnám meg ott kint, ha nem egy kórházat? Nem, hát most... Emelje föl a kezét, aki örülne annak, hogy kimegy Dél-Afrikába. Na, így, ennyien ugye, vagyunk. Nem vagytok elég bátrak. Nem hát kell, nem, abban van a vitamin. Az van, hogy van egy kórház, ahol kezelik ezeket a szerencsétleneket. Tényleg nagyon sajnálom őket. Azt jönnek a fegyveres emberek, mert ott biztos van kaja, vagy nem tudom, el lehet vinni az EKG-t, vagy valami az EKG-gépet. És amikor ezek bementek, betörték az ajtót, mi történt? Az ebolásokkal. Kimentek! Tudod, hova mentek? Oda, hova mi megyünk! Elszabadultak! Meghalni! Elszabadultak! Jól nézzetek meg bennünket, mert így utoljára láttok hárman. Rossz tudod, a megközelítésed, Feri. Érted? Nem most rossz, itt meglátod. A 29 meg kiszabadult ebolás miatt, hogyha 30 lett volna, már én is aggódnék, de ez a 29, ez így teljes. Figyelj, semmi. Világos. Meg teretek tőle, rajtad látszik. Aha, majd meglátod, ott fogtok vonyítani a szobát, mert én biztos, hogy lezárom hermetikusan a szobámat, onnan fogok rádiózni, és ti ott fogtok vonyítani, szűkölni a küszöbömön, érted? Ahogy a bantu színesbőrű kollégák ott állnak mögöttetek, bantu. És szedik le a hátatokról az ebolás majmot. Az éces ott egyébként. Ja, hülye vagyok, minden. Az nem az. Na. Ebolás az ember, éces a majom. Az ebben van a vitamin, azért nagyon jó. Ez helyen. A legfontosabb, Feri, majommal ne közösülj. Ó, érted, parancs értettem. Érted, akkor nagy baj nem lehet. Hosszú lesz ez a 2-3 hét, de akkor se engedjük is értesen. Így van, de nagyon szép családot adsz be magad után. Orráng után, anyuk. Igen, akkor majd kikísérnek majd a repülőt. A kis családod. Igen. Hoznád a csomagom, édes. Ezt nem kell megmagyarázni, otthon meg a gyerek. Nézd meg, milyen kedves kis állatkár. Hoztam ajándékba. Igen, olvastam egy elég komoly cikket erről. Nem könnyű ezeket a fiúkat, lányokat ott gyógyítani. Tehát egyrészt nem. Azt gondolják, hogy a nyugatiak terjesztik az ebolát. Innen indul kettő. Sokkal szélesebben mennek a törzsi sámához, mint a nyugati orvoslás vegyenek igénybe. Nem hagyják magukat kórházba szállítani, mert egyébként azt gondolják, hogy ott valami kísérlet folyik ellenük, és hogy kiveszik az agyukat és a szívüket, és nem tudom. Próbálják az orvosokat minden pillanatban megakadályozni, hogy egyáltalán hozzájuk érhessenek, és bujkálnak a nyugati orvosok elől, most és mennek a törzsi sámához majd, hogy majd igen, ő biztos meggyógyítja őket. És azt gondolják egyébként, hogy ezt az egészet mi terjesztjük már, mint az orvosok, akik oda mennek, tőlük jön, meg az ördögtől jön ez az ebola, meg egyébként nincs is ilyen, hogy ebola, csak hogy a gyarmatosítók ezért mennek most oda. Most megnyugtattam marhára. Őket megfertőzik, úgyhogy ez a 29 is így elrajzott, hogy ezek a büdös életben nem kerülnek elő többet, az nem. Egészen biztos. De kik vannak akkor veszélyben? Az orvosok vannak veszélyben, és az ő szempontjukból nézve furcsák. Na most én azt elintézem, vagyunk? Hogy Balázsnak a becsekkoló kártyán azt szerepeljen majd, hogy doktor Sebesti. Másrészt pedig hát Feri, ne arra,
már rögtön ki fog szúrni. Tehát, hogy érted, ahogy te kinézel, a számukra felfoghatatlan. Ilyen nagy darab nem lehet, csak ha meg ilyen magas, ez nagyon fura. Most biztos, hogy elviccelitek megint ezt a hírt, mert mi hangzott el, hogy a fehér embert gyanúsítják. Így van, egyébként tényleg. Mi történik? Így érted, Johannesburgban leszáll a gép, ahogy kilépünk, ezek széttépnek. Hát nem lesz idő ebolásnak lenni, érted? Mert megölnek. Igen, a csomagtérben utazom, úgyhogy nekem egy darabig nem lesz bajom. Már egyébként Kenya, ugye, ami azért hát erősen a másik oldal, bár szintén lezáradta a határait, abból a szempontból, hogy ezen három ország, Libéria, az, mint a Sierra Leone-ból már nem enged be utazókat. Az náluk mit jelent? Leeresztettek egy sorompot? Hát és csak jobbra és balra mellette lehet átmenni. Igen, igen. Az ebola tudja, hogy le van zárva a határ? Nem, de hogy már nem ők azért jó. Próbálják a saját országukat úgymond karanténba rakni, tehát ők is azért odafigyelnek. Egyelőre még délről rendről nem olvasni ilyet. Van egy eladó jegyem Dél-Afrikába két sráccal, így se érdekel senkit? Gyertek, nem, abban van a vitamin. Köszi. Jó, higgyétek el, jó lesz az. Turista osztály. Mindegy az, így se olcsó. Nem, csak olvastam ezt a hírt hétvégén, és megint eszembe jutottál, hogy átküldjem, ne küldjem, de aztán megkegyelmeztem neked, nem akarom elrontani a hétvégét. Képzeld, az én telefonomon is van internet. Nézted, olvastad? Aha, igen. Így van, meg ne küldjél ilyen dolgokat, mert érted, ölt, akkor Feri izgulni fog, ha izgulni fog, akkor dugulás, elhárítás is kell majd oda. Igen. Tiszta hülyék vagyunk, komolyan. Kimegyünk a halálba, a nihilbe. Na csak valamit. Mondom, hogy egyébként meglepő, de hogy lehet, hogy előbb-utóbb egyébként Magyarországon is felbukkan ez a dolog, és akkor már nem tudod mire fogni, hogy mitől vagy megijedve, ma már itt is van, akkor már azért kell elmenni, hogy itt ne fertőződjél meg. És van egy ilyen hír, hogy 80 illegális határátkelőt fogott el a rendőrség Csongrád megyében. A csoport tagjai között ebolával fertőzött országokból származók is voltak. Csongrád, de messze van az. Azt mindegy. A Hooligans koncertet még érdemes megvárni. Csak mondom, hogy te meg vagy érve Dél-Afrikától, most kiderül, hogy ezek közül mondjuk egy fertőző gyerekek, pillanatokon belül kiderül, hogy közelebb vagyunk mi, mint egyébként Dél-Afrikában mondjuk Sierra Leone-hoz, ha ebből az emberből mondjuk, vagy ebből a csoportból csak egy valaki. Bizony. Ne adj Isten mondjuk fertőzött lenne. De őket elkapták, érted? És hát őket most elkapták, és őket most vizsgálják, ugye? Csak mondom, hogy lehet, hogy előbb ér ide maga az ebola, mint ahogy egyébként mi oda megyünk és majd neki tervünk, köszönni. Hogy arra felé menekülünk? Igen, elhagyjuk az országot, és elmenekülünk. De hogyha azt nézzük felé, hogy ki nem volt hármunk közül eddig fekete fiúval, hát akkor megint ugye te vagy. Hát ez igaz. Ez egy nagyon komoly lemaradásaid vannak, úgyhogy. Akartam pótolni, de azt hiszem most igen. Kihagyom. Az én születésnapi ajándékom a Janinak egy 10 éves namib kisfiú volt, ugye? Még jó néhány évvel ezelőtt. Úgyhogy... Homokvárat építettünk, emlékszel. Úgy, nem, csak mondom, hogy megvan rá a fizikai vagy a matematikai esély, hogy itt Magyarországon egyébként előbb bukkanjon föl. És a kémiai esély előbb bukkanjon föl, mint hogy mondjuk Dél-Afrikában fölbukkan. Úgyhogy szokjad ezt a dolgot. Magadat, a feleségedet vagy engem? Csak téged. Én nem izgulok. Én azt gondolom, hogy az ebola oda megy, ahol félelmet éred. Az ebola azt támadja meg, aki fél. Aha. Ha nem félsz, bátorságot mutatsz, elkerül. Feri, vagy eltört a lapos üveged, vagy bepisültél. Utóbbi. Igen. Úgyhogy nem, én azt hiszem, hogy pontosan kell téged tájékoztatni mindenről, hogy tudjad, hogy hova jössz. Így van. Nem hallgatok el híreket előled, hogy ne az legyen, hogy majd kimegyünk, és az a bali, itt ez van, hát miért nem mondtátok? Tudjad szépen addig, hogy mi történik. Uh-huh. Készülhess erre, lelkileg, készülhess fizikailag. Persze, ez nagyon-nagyon fontos. Egy jó biztosítás, és akkor legalább a családnak jó. Igen, már rendben vannak. Igen. Menjél csak, drágám. A mórahalmi polgármester elmondta, hogy értesítették a tanyán élőket, ezt hallgass, hogy bármennyire is kérlelik őket a határsértők, ne engedjék be őket a gazdaságukba, ne kerüljenek kontaktusba velük, hanem azonnal értesítsék a határrendészeket. Mm-hmm. Tehát a mórahalmi polgármester már az eboláról beszél, értitek? Bacsikám, szóljatok már ki a terigéhez, aztán mondjátok már, hogy ne engedje már be őket, hogy a furákodom ennek a furák, akkor zavarja őre a furákat. De ilyenkor mit mondanak? De most komolyan. Hát azt ugye, hogy nem mindenki nyilván olvas internetet, meg nem mindenki tudja, azért, hogy ne kerüljenek velük kapcsolatba, szóljanak a terikinek, hogy onnan ennek a furák, a afrók. De nyilván, akkor egy maszkot terik. Biztos, hogy ez a móra, ami polgármester. Tegyél már egy maszkot, ne hallod, terikát, szóljál már neki teflonna vegyed már a fejbe. Igen, elreszte már a kutyát, akkor ott azt mondja. Szóljál már a karcsinak, vannál a puska, lőjél már. Baldri, fogd meg a furát. De tényleg mit tetted hozzám, jön majd egy határsértő, és akkor ott egyébként nézzem meg, hogy ő most debolása vagy lázasa. Pont, hogy ne nézd meg. Hőmérőt kell neki adni. Hőmérő, hát itt a megoldás, hát hőmérő.
mérőzze meg magát is. Ha nem magas a testhőmérséklete, akkor maradhat. Hogy várjál, hogy van egy 20-22 napig? Persze. Tehát, hogy megfejtettem. Igen, oda megy a fura, bekopogta a kutya ugat. Igen. Terike bent van a nyári konyhába, éppen mosogat, hogy kevergeti a atyákat, a káposzta főzeléket, vagy nem tudom, kell káposztát. És akkor kimegy, meglátja furát, és akkor állj egy tapadtat sem, mert eleresztem a másik kutyát, és annak még foga is van. Itt van egy hőmérő, dugja be magának, aztán nézzük, mi a helyzet. Berakja a szájába, meghőmérőzi. Hát ha a szájába teszi, ugye? Mikortól ebola a gyerekek? 37-7 hőemelkedés már ebola? Vagy 38-tól ebola? Hogy mikor? Hát... Gondolod, egy határsértő azonnal lázas, egy az egybe. Egy az egybe. Nem lehet, hogy csak megfázott a hideg éjszakában. Igen, mikor egyébként simán lehet, hogy tüdőgyulladása, miközben a határátkelőknek, vagy a határsértőknek az ebolához? Afroamerikai férfiak rohangálnak ott Morahalomnál, vagy hogy? Furrák. Egyébként tényleg, tehát simán lehet, hogy csak egy másik országban jönnek. Miért kell őket egyből ebolásnak titulálni? Vagy csak elavult a dinnyeföldön. Nem mindegy. Belerakja a szájába a hőmérőt, ha nem lázas, akkor be lehet engedni. Na ha lázas, gyanús. Na jöjjenek akkor. Most csináltam egy kis káposzta főzeléket, megkínálom magukat. 22 nap a lappangási idő. Aha. Ami azt jelenti, csak mondom, és ezt viszont tök komolyan mondom, hogyha mi kint vagyunk éppen Dél-Afrikában, és Dél-Afrikában felbukkan az ebola, akkor ha mi visszajövünk, elképzelhető gyerekek, hogy minden dél-afrikai utast karanténba tesznek, hogy ne tud behozni. Tehát simán lehet, és ez viszont tök komoly, hogyha addigra odaér a járvány, akkor amikor mi megérkezünk, akkor még egy laza 20 napos karanténba bevonulsz, és fura ilyen maszkos emberek között fogsz még lakni 20 napig, ugyanis a lappangási időt meg kell várni, hol tudod megvárni? Karanténba. Milyen ez viszont nem játék. Karácsonyunk lesz, nem? Igen. Jön majd a család, integet neked egy vastag üvegfalon keresztül. Akkor na, viszont szép. A hőmérőzés nem elég. Tehát akkor te, ha jöjjenek ide a kukorica góréba, ez a karaté, és akkor ide bejönnek, ha itt lennek a 22 napig, azt mondta a polgár. Számolom, ne csaljanak. Ne csaljon senki. Lapcikám, szól a gyárban, kérdezd már a terikének, hogy már lassan letörik a 22, hogy már baj legyen már. Szóval, gyerekek, nem. Nem egy egyszerű. Nem egy egyszerű élethelyzet. Ezt a véreset meg kitolta. Kutya volt. Megint megevett egy szilánkot. Figyelj, hogy miért támadnak meg egy kórházat? Mi bajuk van azoknak ott a kórházakkal? Fegyveresek berohantak egy kórházba, ezek meg ott közben megszöktek. Én nem gondolok túl sok jót róluk egyébként, tehát meglehetősen erősen ösztönlénynek gondolom azért ezeket ott Afrikában. Tehát, hogy hát sajnos... Ezeket a furákat. Ezeket a nagyon furákat ott, nézd már, olyan furán nézek ki. De hogy... Hogy megtámadtak fegyverrel. Hallották a hírekből, hogy már mindenkinek van ebolája, nekik nem volt. De, hogy várj, de lehet, hogy kiszabadították őket egyébként. Tényleg vannak ilyen felvetések, hogy a rokonok mentek, gondold el, hogy micsoda sötétség van ott azért, de tényleg szegények, hát ugye azért nem túl értelmesek. De most tényleg, hát most azért ezt merjük kimondani. Ezt megírják nem, szerintem. Hát most azért azt ki lehet mondani, hogy azért hát nem biztos, hogy azért annyira okosak olvasottak, mint mondjuk egy európai ember. Bent van a rokonod. Egy nagy fehérházban, mit gondolsz? Azt gondolod, hogy ott most beleteszik azt a vírus, azt az ebolát, fegyverrel megrohamozod a kórházat, és kiszabadított 29 kis társadat a fölösdelet. Te nem tennéd ugyanezt meg a családodért? A furamaszkos emberek nem, hogy nem mennél oda, vigyünk az István kórházba. Nem rohannád meg, nem most komolyan. Nem tudom, anyám benn volt 2 hétig, igen. De nem akartam kihozni. Én azért ugye elhinném az orvosoknak, hogy hát azért van benne, mert baj van. Hát valamiből otthon kifogytak, érted? Lehet, hogy csak kalmopirinért rohanták meg. Igen. Hát, igen, nem, megrohantak, dúltak, őt földúltak, mindent raboltak, dúltak, fultak, kicsit ott hepciáskodtak. Igen, izgágáskodtak. Izgágáskodtak, jöttek. Hangosabb beszéltek, arrébb lögtek egy embert. Néha a levegőbe lőttek egy ilyen AK-val, majd utána 29 ebolás rokonukat, ők gyorsan kiszabadították. De állítólag a fegyveresek nem vitték el őket, tehát amikor berúgták az ajtót, elvitték, ami kellett, a kalmopirint, azzal elvonultak, és utána az ebolás betegek így látták, hogy a keleti szél mozgatja az ajtót, nyitva van, és úgy mentek ki. És mint a rabok a börtönből, aha, akkor azt igen. mondták, hogy szabadság és irány. Na most ezekről azóta megint nincs hír. És állítok, a WHO mondja, hogy azért nagy a baj, hogy senkit nem akarnak kiezgetni, de 1000 halott, ez kamu. Tehát ez nem így van. Ez egy nagyjából becsült szám, de egy jóval alábecsült szám. Tehát hogy itt több 1000 emberről van már szó, plusz a halottak, plusz a fertőzöttek. Csak ugye azokat, akiket az orvosok láttak el, és előttük halt meg, aha, azokat fúzzák be, és ez körülbelül 1000 ember. De hogy azt nevéhá, hogy ez már nem erről van szó, de ez már sokkal durvább. Ez most megint az a hír, ami engem megnyugtat? Persze. Szerintem ez azért értem. Kell tudnod, hogy tisztában legyél. Tisztában legyél mindennel. Tehát 10 000 ember halt meg, nem 1000? Na, egész másképp látom az őszi kirándulásunkat. Muszáj ezt tudnod. Ki Mórahalmi, gyerekek? Olyan ismerős nekem ez a Mórahalmi. A polgármester és Terike. Majd lesz, ő az agglomerációban lakik.
valamelyik híresség Mórahalmi. Igen, én megmondom neked egészen konkrétan, Ördög Nóri. Tényleg? Igen, ő ott született. De már el is költözött, mert ott jönnek be az ebolások, látod? Én már időben elköltözött. Igen, onnan. De tényleg a Nóri Ördöghalmi. Vagy te... a Nóri Mórahalmi. Igen. Hát de akkor... róla egy szót sem. 5 éve 2! Mi a konkurens csatornáról nem beszélünk? Hát akkor menjen ki ő a búzába. Mi csatornáról? Menjen a Nóri a búzába. De minek megy? Hát őrködni. Ja, hogy ő legyen az őr. Aha. Hát legyen ő az őr ott a búzában. Igen, neki lenne ő. Hát ő ismeri a járást a búzában. Hát így van, hát ő tudja, hogy ki merre, meddig, és hogy ki lakik ott, és nem ott. Bekopogtat mindenhova. Ugye mi van? Mi van, ha ebolásokkal fenyegetnek benneteket? Bizalmatlan vagy. Hát nem nyitott ki akárkinek az ajtót. Ördög Nóri a kis mosolyával bekopogtat mindenhova, és mindenkinek hőmérőt tesz a szájába. De hát Terike néninek nem kell, mert Terike néni itt lakik. Terike néni ott lakik, Terike néninek nem kell. Hát figyelje ő a búzát. Igen. Nem? Lesse ő. Nem, felrakom az olvasó szemüveg, mert azzal jobban látom. Igen. Jaj, Feri, hát sajnálom, hogy ezzel már így korán reggel ez van. Kellett szembesülnöd, de én azt hiszem, jogod van ahhoz, hogy te tisztállással ebola ügyben egyébként. Na most azon, hogy ti mentek ki előbb egy picivel, csak igen. Mondom, lesz ott emberem, aki szét fog nézni, én úgy nem megyek ki utánatok, hogy öröm lesz nézni, ha az jön. Ma meglásd. Hát három vagy 4 nappal megyünk előtted, úgyhogy... Nézzen, de 2 darabba hozunk haza, mert rohadt nagy vagy. Olcsóbb 2 koporsós. Ugye, álltok, ez ilyen elég könyörten ilyen belső vérzést okoz. Na most azért, amíg ez így átmegy van. Rajtad, mi az megvérzés? Az igen, hogy nálad a 22 nap lappangási idő is 44. Nálad minden időintervallum, hogy 4-5-ször kell megszorozni, úgyhogy nincs nagy baj egyébként. Hölgyeim és uraim! Ez volt a műsor, amelyre az ország ébredt. Holnap reggel 6-kor újra a mikrofonhoz ülnek az éter nagy ágyúi. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez volt már a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora.